Kulcsár Gábor vagyok, én a Pestekúti Waldorf iskolának vagyok a tanára, már nagyon régóta, 92 óta. Előtte Bécsben jártam, és ott tanultam a Waldorf pedagógiát 1989 óta. Osztálytanító vagyok, ez a harmadik, a mostani osztályom a harmadik olyan osztály, amit 8. itt tanítottam. Úgyhogy az egyikük a legelső osztály, gyerekei már idősek, 28-29-30 évesek. És az egyik volt tanítványom, osztálytanító lett a mi iskolánkban, és az én lányom oda jár hozzá a harmadik osztályba. A második osztályom gyermekei 13-asok, úgyhogy most fognak érettségizni majd. És most van egy másodikos osztályom még. 4 gyermekem van, 3 oda járnak az iskolába, 2 nagyfiam, 9-es, 8-os, egy 6-os lányom, és van egy kislányom, aki még az óvodába jár, az nagy Nagykovácsi Waldorf óvoda. És én mondtam a Katinak, amikor beszéltünk, illetve leveleztünk, hogy szívesen mesélnék egy kicsit a Waldorf iskoláról. És csak azért tenném ezt, hogy egy picit, én úgy neveztem, hogy definiálnám a Waldorf iskolát, hogy segítenék abban nektek, hogy abból a tapasztalatból, ami az én osztálytanítói tapasztalatom, tanárképzős tapasztalatom, iskolavezetői tapasztalatom, köszönöm szépen, hogy egy picit jobban, ha kell, akkor láthassátok ennek az iskolának a lényegét. Mert hogy egy iskola alapító csapat vagytok, és ez nagyon tiszteletre méltó, miközben nagyon-nagyon sok minden él a Waldorf iskoláról a köztudatban. Egyrészt a szakmai közegben egyre nagyobb az elismertsége az iskolának. Én ezt az utolsó 13-15 évre teszem. Miközben azért a laikus külvilágban nagyon sok sztereotípia él az iskoláról. És hogyha mint leendő szülők, Waldorf szülők, vagy már Waldorf szülők azon gondolkoztok, hogy nincs egy Waldorf iskola, vagy megkérdeznek benneteket, hogy jó, a gyermeketek Waldorf iskolában jön, de akkor mondjatok meg, hogy milyen iskola, akkor nagyon nehéz ennek a lényegét, vagy az eszenciáját megragadni, hogy tényleg azt mondjátok, amilyen az iskola, vagy azt gondoljuk, amilyen az iskola. És azt mondjuk, hogy ez olyan iskola, ahol nincsenek tankönyvek, és nincs osztályzás, akkor az már nagyon gyanús, hogy akkor miért tanulnak a gyerekek. Vagy azt mondjuk, hogy ez általánosan, ez egy gyerekcentrikus iskola, akkor sokan úgy fordítják le, hogy itt a gyerekeknek minden szabad, nincs semmiféle korlát, akkor nyilván nem fognak tanulni. Egyébként elhoztam a mostani HVG rangsort, amiben a Pestekúti Waldorf iskola 4. legjobb alternatív iskola az országban. Országos középiskolai szinten 132, de nagyon jó, tehát a felvételi a középiskolából a felsőoktatásba szóló felvételi rangsorban 48. legjobb iskola országszerte. Tehát, hogy nagyon nehéz azért úgy megragadni a lényegét, hogy ezek az értékek is, amit az iskolák hordoznak, azok ebből kijöjjenek. Úgyhogy én arra vállalkozom most az elkövetkező mondjuk 1 órában, hogy megpróbálom egészen távolról indítva, egyre közelebb jutva a pedagógiai gyakorlathoz, elmondom nektek, hogy milyen egy Waldorf iskola. És akkor azt is szeretném hozzátenni, hogy ezek nem kézdefiníciók lesznek, hogy a Waldorf iskola az, és akkor ezt meghatározzuk és fölírjuk majd a papírra, hogy mi a Waldorf iskola, ilyeneket is lehet mondani, hanem ez egy állandó keresés, ennek az eszenciának a keresése. És hogy ti, mint leendő szülők, vagy mint leendő fenntartók, akik ott fogtok ülni egy egyesületnek, vagy az alapítványnak a vezetőségében is egy Waldorf iskolát fenntartatok, ezt az eszenciát, ezt a lényeget folyamatosan keresni kell, ahhoz, hogy egy iskolában ez a fajta Waldorf identitás fölépüljön és megőrződjön. És ez egy folyamatos keresés, úgy, ahogy egy zenész folyamatosan keresi a hangokat a hangszerén, ugyanúgy ez egy keresés és egy megfogalmazás, hogy na, mi is ez éppen aktuálisan ennek az iskolának a lényege. Úgyhogy ezt próbálom most itt nektek átadni. Kérdezzetek nyugodtan közben is, vagy ha valami nem világos, ha kérdésetek van, vagy aggályotok, észrevételetek van, azt is tegyétek meg. És akkor egy ilyen figyelemfelhívás, hogy ilyen Waldorf pedagógiai módszerrel az egészből indulok a részek felé, tehát kívülről kezdem, és hogy tudom, hogy nyilván az érdekel benneteket elsősorban, hogy tanulnak a gyerekek az iskolában, mit tanulnak a gyerekek az iskolában, és hogy ígérem, hogy ide is el fogok jutni, sőt, én gyakorlati, konkrét példákat fogok mondani,
de hogy engedjétek meg, hogy egy ilyen távoli rétegből elindulva, mint hogyha egyre több rétegét bontanánk le ennek a közegnek, ami körülvesz az iskolát, haladhassunk a lényeg felé. És akkor ez a külső rész az egy rövidebb lesz, mert hogy szárazabb, és utána az iskolai gyakorlat pedig kicsit bővebb lesz, mert hogy az izgalmas vagy érdekes. A Waldorfiskola 3 nagy terület meccéspontjába fekszik. Az első területet így azáltal érintettük, hogy mint Waldorf szülők fenntartóvá is tudtak válni. Ez a civil szférának a területe, hiszen a Waldorfiskola nem államiskola, nem önkormányzati iskola, hanem mondjuk azt, hogy magániskola, ezt nyugodtan kijelenthetjük, amely állampolgári kezdeményezéssel jött létre, és egy alapítvány, tehát egy civil szervezet alapítvány vagy egyesület a fenntartója. Teljes mértékben, de semmi állami támogatást nem kap? Nem, ez nem a pénzről szól, ez csak a fenntartói szerepről szól, pénzt kap. Tehát ugyanazt az állami támogatást megkapja, mint egy állami iskola. Most megváltozott a rendszer, erről majd beszélek szívesen, csak nem akarok nagyon elmélyedni. Tehát úgy, hogy a tanári béreket és járulékokat fizet az állam, a Waldorfiskolák kapnak egy normatív keretösszeget a gyereklétszám alapján betöltött státuszok után, és ez körülbelül most az iskoláknak egész, tehát változó, a nagy létszámú iskolák ezzel a rendszerrel jobban jártak, mondjuk körülbelül 60%-a a költségvetésének az állami forrásokból jön, 40 a szülőktől. Ezek az arányok folyamatosan változtak. 2003-ban 70-30 volt az állam és a szülői befizetéseknek az aránya, aztán az állami normatíva csökkenésével ez megfordult és nagyobb mértékben váltok szülőfenntartóvá, ez volt mondjuk 2011-12, és akkor most megint visszafordult, egy kicsit bővebb ez az állami normatíva. Itt csak a fenntartói szerepről beszélek, arról, amit csináltok, iskolát kerestek, iskolát próbáltok felépíteni, intézményesíteni, tanítókat kerestek, az iskola vezetőnek a munkáltatói lesztek, tehát az a fajta civil kurázs, amivel most működtök, és amivel iskolát építetek, ez ehhez a szférához tartozik, hogy civil szférába tartozik a Waldorfiskola. A második ilyen nagy terület, ez a közoktatásnak a területe, hiszen a Waldorfiskola a közoktatásnak a része. Mindig is az volt, és az is akart maradni. Soha nem volt az a szándék, hogy elszigetelődjön, hiszen nem az a célunk, hogy elszigeteljük a gyerekeket, hanem inkább az, hogy legyen egy átjárhatóság értelmes kompromisszumok mellett a Waldorfiskola és a közoktatás egésze között. És ez a fajta kölcsönhatás, hogy a Waldorfiskola hat a közoktatásra, és a közoktatás egésze a törvényi szabályozásával, a gazdasági működésével és a szakmai működésével hat a Waldorfiskolára, ez igaz. Amikor az első iskola megalapult, Rudolf Steiner azt mondta, hogy két ellentétes erőt kell egymással összhangba hozni, attól működik egy Waldorfiskola, ez az idea és az alkalmazkodó képesség. Tehát úgy fontos, hogy a tanárok és az iskolát működtető egész közösség tudatában legyen a Waldorf pedagógiai elveknek, célkitűzésnek. De igazából ezek nagyon nagy célkitűzések voltak, amellett, hogy ez egy deklaráltan módszertani iskola, mert azt mondta Rudolf Steiner az alapításnál, hogy a Waldorfiskola feladata, hogy kultúrtetté váljon, tehát a Waldorfiskola kultúrtett, hogy a mindenkori szociális és társadalmi élet megújításán dolgozzon. Tehát azért túlmutat azon, hogy ez egy módszertani, metodológiai, pedagógiai rendszer, hanem valamiféle kisugárzást is akart adni az őt körülvevő társadalmi közegre vagy közegnek. Ez a fajta idea, hogy a döntéseket úgy hozzuk meg, hogy az idea a szemünk előtt legyen, vagy szemünk előtt tartsuk. A másik oldalon ott van az alkalmazkodó képesség, ami egy realitásérzéket jelent. Ami nem azt jelenti, hogy állandóan arra kell mozognunk, amerre a törvényi szabályozás minket sodor, hanem arról szól, hogy a fölött, a vázrendszer fölött, ami ezt az ideát jelenti, legyen egy rugalmas izom- és ínrendszer, ez a fajta realitás érzék, hogy értelmes kompromisszumokat tudjon kötni az iskola, az őt körülvevő társadalmi, oktatáspolitikai, geopolitikai, akármilyen környezettel, hogy a céljait megőrizve, a küldetését megőrizve működőképes maradjon. És ez a fajta szakmai kölcsönhatás is egyre inkább él a közoktatás egésze és a Waldorfiskolák között. Ennek volt ilyen nagyon erőteljes kezdőpontja, ez volt 2003-ban, akkor volt egy közoktatási törvénymódosítás,
ahol olyan alapelvek kerültek be a közoktatási törvénybe, erre emlékeztek, hogy ekkor vált kötelezővé a szöveges értékelés, ekkor vált kötelezővé, hogy az alsóbb osztályokban nem lehet buktatni gyerekeket, polémia folyt arról, hogy ne kapjanak a gyerekek hétvégén házi feladatot alsó a kisiskolás korban, és az egész kompetencia alapú tanítás ekkor került át a közoktatásba, ami azt jelenti, hogy olyan képességek birtokába kerüljenek a gyerekek, főleg a kulturális alapkészségek tekintetében, írás, olvasás, szövegértés, számolás, matematikai gondolkodás, ami az életbe való beváláshoz szükséges. Tehát ezt jelenti maga a kompetencia, hogy képességek birtokába kerülök, de ez nem egy lexikális akadémiai tudás jelent, hanem hogy át tudom fordítani és alkalmazni tudom a mindennapi életben. A matematikai gondolkodást alkalmazni tudom, és nem csak a matematikai feladat megoldás terén, hanem a valódi élet probléma megoldásainak a terén is. Tehát ez volt egy nagyon-nagyon fontos pontja ennek az együttműködésnek, és azon túl nagyon sok olyan program indult, hogy hogyan lehet a Waldorf iskoláknak a jó gyakorlatait, egyes módszertani elemeit átültetni a közoktatásba. Írás-olvasás tanítás, ez a késleltetett írás-olvasás tanítás, erről majd egy picit fogok beszélni, szülőkkel való munka, mozgás és a tanulásnak a kapcsolata, tehát több ilyen terület volt, erre kidolgoztunk jó gyakorlatokat, ezeket a jó gyakorlatokat az állami iskoláknak a tanári kara megvásárolta a különböző pályázatok keretében, és akkor megpróbálták ők is a maguk eszközeivel, lehetőségeik között ezeket a jó gyakorlatokat valamilyen módon alkalmazni. Miközben a másik oldalról, és csak mondjuk egy példát mondok, hogy kompromisszumokat is köt a Waldorf iskola a közoktatással. Alapelvszerűen a Waldorf iskola nem osztályoz, mert hogy azt gondolja, hogy a gyerekek individuális fejlődését azáltal tudja segíteni, hogy individuális értékelést is kapnak a gyerekek a tanároktól. De mivel a közoktatásból, a felsőoktatásból pontszámokat visznek a gyerekek osztályzatok alapján, ezért a Waldorf iskola osztályoz 11., 12. és 13. osztályban is. Tehát ez egy értelmes kompromisszum, hiszen azért, hogy Waldorf iskolában járnak a gyerekek, nem szenvedhetnek olyan hátrányt, hogy ők ne tudjanak a felsőoktatásból belépni. Tehát ez egy másik terület, a civil szféra, a közoktatás. És tehát a mostani jogi helyzet, csak hogy egy dióhéjban egy mondatban elmondom, hogy a köznevelési törvényt, amit elfogadott az országgyűlés nemrégiben, tartalmaz egy alternatív passzus, ez a 9. paragrafus, ami kimondja, hogy a főszabálytól, tehát ez jelenti a tantárgyfelosztást, a tanárvégzettségeket, a minőségpolitikát, az eszközrendszert, eltérhetnek az alternatív iskolák a saját kerettantervük alapján ettől a fő szabálytól. A Waldorf iskolák kerettanterve, amit a miniszter elfogadott és kihirdetett, tehát egy rendeletben megjelent, az tartalmazza a Waldorf iskola speciális pedagógiai gyakorlatát, tehát van a közoktatás vagy köznevelési rendszeren belül, vagy törvényen belül egy viszonylagos jogi vagy szakmai biztonság, és akkor az anyagi biztonság az nyilván egy következő kérdés. Harmadik terület, ami a legérdekesebb, és talán a legfurcsább is, hogy ezt említem, ez maga a Waldorf pedagógia. Hogy a Waldorf iskola törekedjen arra, hogy minél jobban átfedje a Waldorf pedagógiai alapelveket, mert hogy ez nem persze magától értetődőnek kéne lenni, vagy egy laikusnak nyilván, hogy azokat az alapelveket, amit a Waldorf pedagógia képvisel a gyerekfejlődéssel kapcsolatban, a gyerekek életkori sajátosságaival kapcsolatban, amire a tananyag választ ad, hogy az összeér és átfedésben van a Waldorf iskolai gyakorlata, de a valódi élet, a praktikus élet, vagy a mindennapi élet azért hoz furcsaságokat, és vannak olyan iskolák, ahol ez az átfedés minél jobban meg tud történni, és vannak iskolák, akik kicsit döcögősebbek, és törekednünk kell arra, hogy egy belső szakmai munka megerősítéseként ez a fajta összeérés megtörténjen. Tehát ez megint egy ilyen nagyon fontos dolog, és ezt fogom majd egy kicsit tovább boncolgatni most, és akkor visszatérve, vagy csak így összegezve, a civil szféra, közoktatás és Waldorf pedagógia, és ennek a meccespontjában van a Waldorf iskola. És akkor tovább, most ezt a területet kiemeljük, hogy Waldorf pedagógia, és a kicsit így rá zoomolva közelítünk a lényege vagy a működése felé. A Waldorf név, illetve Rudolf Steiner nevek, mert hogy Nyugat-Európában a Waldorf iskolák, Rudolf Steiner iskolák,
vagy Freie Waldorfschule német területen, ezek védett márka nevek, a szabadalmi hivatalnál védjegyoltalom alatt állnak. A Magyar Waldorf Szövetség az, aki ezekkel a márka nevek használatával vagy védjeggyel rendelkezik, és írhatja át bizonyos feltételek megléte esetén az iskoláknak, óvodáknak, tanárképzéseknek, gyógypedagógiai intézeteknek a Waldorf név használatát. De hogy pontosan hogyan lehet egy kritériumrendszerbe foglalni, hogy mi az, hogy Waldorf iskola, ez nagyon nehéz. És ezzel nagyon sokáig küzdöttek, kezdetben maga az alapító Rudolf Steiner volt az, aki nagyon-nagyon szigorúan megítélte azt, hogy egy iskola az ő környezetében, még ez 24-25-ig működött, megkaphatja a Waldorf nevet, hogy elég mélyen az a fajta antropológiai, antropozófiai háttere a tanári testületnek, kollégiumnak és az iskola közösségnek, hogy ezt a Waldorf nevet viselhessék. Aztán nyilván itt a Steiner halál után, meg a második világháború után ez egy kicsit felhigult, feloldódott, és ezt a fajta kritériumrendszert az iskolák vagy a nemzetközi mozgalom sem tudta kidolgozni. De én biztos cölöpök azért vannak, hogy mitől Waldorf iskola egy Waldorf iskola. De nem attól, hogy azt mondjuk, hogy itt mindenképpen attól Waldorf iskola, hogy 15 gyerek van egy osztályban, vagy nem tudom, hogy milyen ilyen praktikus vagy pragmatikus dolgot említsek még, hanem 3 ilyen fő cölöp van. Az egyik az volt, hogy a tanári kollégium elkötelezett abban, hogy Rudolf Steiner antropológiája alapján, és itt nagyon fontos ezt hangsúlyozni, és hogy beszélhetünk az antropozófiáról is, antropológiai emberképe alapján alakítja ki a tanítási rendszert az iskolában. Építi fel az órarendet, alakítja ki az egész tanítási rendszert. Ami azt jelenti, hogy a tanároknak egy emberismeret alapján, egy tanult és egy megfigyelt, tapasztalt emberismeret alapján tudniuk kell, hogy a gyerekek milyen kérdésekkel, milyen lelki kérdésekkel állnak a világban egy adott életkorban, milyen egy 6 éves gyerek, milyen egy 10 éves gyerek, milyen egy 14 éves gyerek, 16 éves gyerek, milyen sorskérdései vannak, és hogy ezekre a sorskérdésekre a tananyagon keresztül hogyan tudunk választ adni. És ilyen módon a tananyag nem céllé válik, mint egy intézményközpontú iskolában, hanem eszközzé válik, hogy ezekre a kérdésekre, a lelki kérdésekre választ adjunk. Tehát valójában, hogyha kicsit szentimentális akarok lenni, akkor azt mondanám, hogy a tananyag egy lelki táplálék, amivel választ adunk a gyerekeknek a lelki kérdéseire. És hogy erről is majd mesélek egy kicsit, csak egy nagyon-nagyon rövid kitérő akkor, hogy 9 éves kor tájékán a gyerekekben igazi komoly sorskérdések merülnek föl. Ez egy választóvonal a gyermeki fejlődésükben, ez az az időszak nagyjából, amikor az a fajta egység az ő gyermeki lényük és a külvilág között kezd ketté válni, ami korábban egy szép egységként működött. Ezért van az, hogy ők meg tudnak személyesíteni óvodában még tárgyakat, és amikor egy hajátékkal játszanak, az lehet autó, és utána a következő pillanatban az nem tudom, egy építőkocka, meg megint más. És hogy ide ne lépjél, hogyha kiterítenek egy kék leplet, mert itt tó van, vagy tenger van, hogy azonosítják önmagukat a mese hőseivel, ezért katartikus egy mese, egy jó mese a jó győzelmével, hogy azonosulnak az állattörténeteknek a szereplőivel, ezért nem tudom mondjuk második osztályban biológiát tanítani, mert hogyha a rókáról és a gólyáról mesélünk, akkor ők beleélik magukat ezekbe a szereplőkbe, és nincsen az a távolságtartás, ami szükséges ahhoz, hogy állattanról, vagy biológiáról, vagy növénytanról beszéljünk. És 9 éves kor tájékán történik meg ez az elvállás, az énnek és a külvilágnak a különválása, amely egy lehetőség arra, hogy a gyerekek rátekintsenek a külvilágra. Ez a tanoknak a kezdete. Ez egy sorsdöntő pillanat, ami nyilván egy folyamat, és hogy ebben a változásban igazi sorskérdéseket tesznek fel a gyerekek. Honnan van a világ? Ki vagyok én? Tényleg ti vagytok-e az én szüleim? Honnan vannak a fák? Új életérzések merülnek fel, magányosságérzése, a részvétérzése, ami korábban nem volt. Tehát, hogy kell ez az elvállás az én és a külvilág között, hogy ezek az életérzések megszülessenek. Volt egy tanítványom a legelső osztályomban, aki a 3. gyerek volt a családban, és akkor azt látta, hogy a legnagyobb testvéréről rengeteg fénykép készült, az még ez a fényképes időszak volt, nem a digitális képek időszaka, albumok voltak, és átlapozták, második, a középső testvéréről kicsit kevesebb, de azért még elég sok volt, és róla még alig-alig voltak.
És akkor ez volt az időszak, amikor megkérdezte, hogy tényleg ti vagytok az én szüleim, és akkor persze, Kriszti, persze, de hogy igazából a gyerekek ebben a korban nem a tiszta intellektusukban élnek, tehát nem is ilyen verbális válaszokat várnak ezekre a kérdésekre, sorskérdésekre, hanem olyan képeket a kultúrtörténetből, ami választ ad ezekre a kérdésekre, mondjuk a magányosság érzésére. Hogy nem mondhatom azt, hogy ne legyél már olyan szomorú, menjél ki futkározni a többiekkel, egy 9 éves gyereknek, de ha kap egy olyan képet, egy történetet, amiben megélheti ezt a nagyon-nagyon mély magányossági érzést, ami aztán feloldódik, akkor lehet, hogy ő is ettől az érzéstől jobban el tud távolodni. Mondjuk József és testvérei története, az egy ószövetségi történet, ahol nagyon-nagyon mélyen megéri a magányossági érzését, kútba dobják a testvérek, aztán egy új képesség felnyílása, kinyílása révén áramlától lehet, Egyiptomba kerül, visszanyeri a testvéreinek és édesapjának a szeretetét, és hogy ezek nagy képek, akkor nincsenek további kérdéseik, hanem átélik ezeket az érzéseket, lelki táplálékot kapnak a tananyagon keresztül, és választ kapnak az ő lelki kérdéseikre. Tehát ez az, ami igazából ehhez a területhez tartozik, hogy az emberismeret alapján készülnek fel a tanárok a tanításra. Milyenek a gyerekek testi, fizikai és lelki-szellemi értelemben egy adott életkorban. A másik ilyen terület, mert ott tartottunk, hogy mitől Waldorf-iskola egy Waldorf-iskola, ezek a célok. A másik ilyen terület az iskola szervezeti működése, hogy azt mondja a Waldorf-iskola, hogy én egy önkormányzó iskola vagyok, ahol nem egy egyszemélyi felelős vezető van, aki minden szakmai és szervezeti kérdésben, anyagi kérdésben, jogi kérdésben dönt, hanem van egyfajta olyan kollegiális együttműködés, amiben egyenrangú felek, Steiner úgy fogalmazott, hogy demokratikus és republikánus elvek alapján működtetik az iskolát. A demokratikus azt jelenti, hogy egyenrangú kollegiális együttműködés van a tanári kollégiumon belül, a republikánus pedig azt jelenti, hogy vannak olyan személyek és vannak olyan csoportok, akik mandátummal rendelkeznek egy-egy feladat elvégzésére, és ők döntenek ezekben a kérdésekben. Elsős tanár felvételi csoport, ők hárman, ők hallgatják meg a jelentkezőket, ők döntenek, a közösség pedig, mivel felruházta őket ezzel a döntési jogkörrel, elfogadják. Ez a republikánus része a dolognak. De hogy nem egy hierarchikus, egy vertikális hierarchia működik az iskolában, mint ami az ókori társadalmakban, Egyiptom, Róma, vagy katolikus, mindegy, ahogy működik, hanem van egyfajta kollegiális együttműködés. Ez a második cölő. És a harmadik, ami szintén egy kicsit aggályos, és megint itt a mi közegünkben is ezzel lehet érdemes foglalkozni, az azt mondja ki, hogy nem támaszt olyan anyagi követelményeket a szülőkkel szemben, amitől egy elitizáló iskolává válik, vagy iskola lehet. És persze ez sok helyen nem igaz. Egyesült Államokban, Kanadában hatalmas tandíjak vannak egy Waldorf iskolában. Angliában az állam egyáltalán nem támogatja a Waldorf iskolákat, semmiféle állami szubvenciót nem kapnak, nagyon-nagyon magas tandíjak vannak, és nagyon alacsony tanári fizetések is vannak ezáltal. És nyilván itt a ti aktuális közöttekben is, vagy a környezetetekben is iskolát kerestek, számolgattok a bérleti díjakat, tehát nyilván fontos lesz a költségvetés alapján azt mondani, hogy úgy tudunk működni, a szülők ennyi pénzt befizetnek, de hogy mégis van valamiféle szociális érzékenység ennek a közösségnek, és azt mondja, hogy vannak olyanok, akik ennél többet tudnak vállalni, és meg kell adni a lehetőséget azoknak is, akik egzisztenciális helyzetüknél fogva nem tudnak ennyit vállalni, hogy az iskola tagjaivá váljanak. És remélhetőleg ezek a felülvállalók és az alulvállalóknak az aránya kiegyenlíti egymást, és ezáltal van valamilyen szociális érzékenysége is az iskolának. Tehát ez megint egy ilyen kupac, hogy önkormányzás, antropológia és pénz, ami a Waldorf iskolára jellemző. És akkor megint egy szinten lejjebb lépünk, tehát megint lehántottunk egy ilyen héjat erről a mondjuk hagymáról, és kezdünk befelé lépni. Hogyha azt mondjuk, hogy Waldorf iskola, akkor megint különböző szinteken látjuk ennek a működését, vagy a jellemzőjét. Van egy külső látható szint, mindenki tudja, mindenki el tudja mondani, hogy milyen egy Waldorf iskola. Itt epohális oktatás van. Epohális oktatás azt jelenti, hogy a közismereti tárgyakat a Waldorf iskolában első osztálytól kezdve 12. osztályig blokkokban, 3-4 hetes blokkokban tanítjuk,
a napnak az első szakában, vagy szakaszában. Úgy épül föl egy tanítási nap, hogy van egy úgynevezett főoktatás, a mi iskolánkban 4-9-től 10 óráig, tehát ez egy 105 perces időszak, szünet nélkül, és 3 héten keresztül ebben a főoktatási részben mondjuk csak az írás és olvasás tanítása téma a második osztályban, ebben vagyok én most benne. Aztán vége ennek a 3-4 hetes időszaknak, és a következő időszakban 3-4 héten keresztül ebben a szakaszban, a főoktatás szakaszában számolunk. És akkor a matematikai műveleteket, a számsorokat, a szorzótávat, a fejszámolás, a relációs eleket és sok minden más tanulunk. És utána következnek a szakórák, a szakórai rendszer. Tehát ez jellemző a Waldorfiskola, epohálisan oktat. Jellemzi az, hogy beszélgetőkör van főleg a kicsiknél az osztályban. Ez azt jelenti, hogy elmesélhetik, hogy mi történt velük előző nap délutánjától, a következő nap reggelig, milyen örömeik voltak, bánataik voltak, hogy láttunk egy mókusra, amikor jöttünk idefele az iskolában, vagy iskolába, hogy mi történt velük a szünetben, hogy álmodtak-e olyan dolgot, amit szívesen elmesélnének el. Tehát, hogy van egyfajta olyan közeg, amiben fontossá válik a gyerek, fontossá válik az, hogy mit hoz magával, és nem csak az maga a tananyag, hogy mit kell éppen aktuálisan aznap tanulni. Jellemző a Waldorfiskolában szöveges értékelés van, nem érdemi jegyekkel osztályozó, és sok ilyen dolgot föl lehetne sorolni, ami egy külső ilyen metodikai szintje az iskolának, de nem igazából a lényege. Persze ez is egy lényegi vonása. De hogy ezeket a metodikai elemeket, módszertani elemeket, azok az iskolák, akik nyitottak a Waldorf vagy az alternatív pedagógia iránt, vagy már alternatív iskolák is megpróbálják ezeket a jó gyakorlatokat összegyűjteni és összegyúrni, ezeket alkalmazzák. Az AKG epohálisan oktat, mert a Waldorf iskolában ez még akkor a 80-as évek végén, amikor indult az iskola, átvette. A gyermekek háza beszélgető, Rányi Marettáig második kerületben beszélgetőkört tartanak a gyerekekkel. Tehát ezeket a külső elemeket szöveges értékelés nagyon-nagyon sokan alkalmazzák. Hogy ezeket az elemeket össze lehet gyűjteni, de ettől még nem ez a Waldorf iskola. És akkor tankönyv nincsen, meg nem tudom mi más, ami fontos lehet itt. És akkor van egy következő szintje, akkor már kicsit közelítünk ehhez a lényeghez. Ez a szociális szintje az iskolának, hogy itt egy iskola közösség működik, a tanárok, a diákok és a szülők együttműködésével. Ez egy 3 lábú szék, ahol mind a 3 lábra ugyanolyan szükség van ahhoz, hogy stabilan álljon. És akkor azt lehet mondani, és akkor jön az első ilyen definíció a Waldorfiskoláról, hogy a Waldorfiskola a tanárok, szülők, diákok bizalomteljes együttműködése. Ez fontos, és hogy ez a bizalom hogy jön létre? Úgy jön létre, hogy nyitottak egymásra a pedagógusok és a szülők. Akkor válnak nyitottá, hogy a szülők azt érzik, hogy választ kapnak a kérdéseikre, föltehetik a kérdéseiket, erre választ kapnak, meghallgatják őket. Nekem volt egy tanárom Bécsben, aki azt mondta, hogy a szülőnek mindig igaza van, ami nem azt jelenti, hogy ha bejön egy szülő és mond valamit, akkor az úgy van, hanem azt jelenti, hogy nem szabad bezárkózni és visszaszúrni, hogy én vagyok a Waldorf, ezt én tudom és te nem tudod, mert te nem is vagy nevelő, csak szülő, hanem nagyon fontos meghallgatni, hogy mit mond a szülő, és erre megkeresni azokat a válaszokat, mi az, ami engem érint ebből, és mi az, amit lényegi érdemi válaszként vissza tudok adni. Ettől egy bizalom alakul ki a szülőben. A tanárban pedig kialakul egy bizalom, hogyha van egy párbeszéd a szülői ház részéről, hogyha tudja, hogy mi történik a gyerekkel, miért szomorú éppen, amiről lehet, hogy egy adott temperamentum, egy melankolikus, felegmatikus temperamentumú gyerek nem biztos, hogy beszél, mi történik nagypapával, nem tudom, elpusztult a papagáj. Tehát, hogy ha van egy folyamatos párbeszéd a szülők és a tanárok között, akkor kialakulhat ez a bizalom. És akkor ami fontos, hogy itt mindig nehéz, és majd ti is látjátok, hogyha az iskola létrejön, hogy érzékeljétek, hogy hol van a szülőknek a kompetencia határa, vagy területe, és hol vannak azok a határok, amit már nem lehet átlépni, mert ez egy pedagógiai teritorium. És a Waldorf iskolában ez sokkal képlékenyebb, sokkal inkább átlépik a szülők is, és a tanárok se biztos, hogy mindig jól érzik, hogy hol vannak ezek a határterületek. És megpróbálom csak így nagyon vázlatosan megmutatni, hogy a szülői szerep
hol mutatkozik meg egy Waldorf iskolában. Ez 3 gombóc, amelyen ma ilyen gombócokkal foglalkozunk. Az egyik a fenntartónak a közege, itt vannak a szülők, alapítvány, egyesület, kuratórium, vezetőség, jelen vannak a szülők a fenntartásban. A lényeges iskolai stratégiai döntéseket itt hozzák meg, költségvetésről, beruházásról, új épületről, párhuzamos osztályokról, akármiről, ami igazából komoly koncepcionális stratégiai döntés. Ahol ott vannak a szülők, ez a mindennapoknak a világa, amit óvodai szülők, ezt pontosan tudjátok, hogy fontos, hogy gyertek augusztusban és segítsetek rendbe tenni az óvodát, kitakarítani, kifesteni, kell radiátorokat lefesteni, az iskolában fokozottan így van, kertet rendezni, új épületbe beköltözni, ünnepet szervezni, farsangra fánkot sütni, János napot szervezni, bazárt szervezni, nálunk a harmadikos szülők a bazár szervezők, holnap lesz egy hatalmas rendezvény. Tehát itt vannak a mindennapok világában a szülők. És a középső terület, ez a tanításnak a terület, ahol nincsenek ott. Beadják a gyerekeket az iskolába, átadják az osztálytanítónak, bezárulnak az osztálytermeknek az ajtajai, és nincsenek jelen a szülők. Persze a szülőiesen ott vannak, de a legfontosabb visszajelzést itt a gyerekeiktől kapják a szülők. És hogyha azt hallják nap mint nap, hogy a gyerekek tisztelettel beszélnek a tanárokról, hogy örömmel mennek iskolába, hogy nincsen stressz élményük, hogy akkor is el akarnak menni, amikor betegek, hogy szeretik a kémiát. Tehát egy csomó olyan dolog, ami jellemzi a Waldorf iskolásokat, és ez jól sikerül, és jó, pozitív visszajelzést kapnak a szülők a gyerekektől, akkor ez visszahat ide is, és szívesen vesznek részt a fenntartásban, és nem csak a munkában, a találkozásokban, hanem az iskolai fenntartásában is, és szívesen vesznek részt itt a mindennapokban is, jönnek, sütnek, radiátort festnek, és így tovább. És hogy nagyjából kirajzolódik az a territórium, tehát ez a terület az, ami a tanári kollégiumnak a feladatköre, és egyébként van egy átjárhatóság, vagy egy közös munka, egy együttműködés az iskola működtetés más területein. Tehát ez egy második közeg, tehát egy külső metodikai réteg, és alatt ez a szociális együttműködésnek a közege. És akkor lépünk még lejjebb, ami egy nagyon érdekes dolog, mert hogy valami működik a Waldorf iskola mögött, ami megkülönbözteti a más alternatív iskolától. Ez egy reformpedagógiai iskola, alapítója Rudolf Steiner, a nevéhez fűződik ez az antropozófiai világkép, megismerési út, nagyon nehéz megfogalmazni, hogy mi is ez, ami rendelkezik egy olyan fajta emberképpel, emberismerettel, amiből ez a pedagógia táplálkozni tud. Nem antropozófusokat nevel egyáltalán, ilyen világképet nem közvetít az iskola, bár majd mindjárt egy zárójelben, hogy mégis a kicsit csalók ez a dolog, hanem ez egy olyan fajta forrás, ami a pedagógiai munkát segíti. És ezt akkor lehet igazából látni, hogyha egy jó alternatív iskolában van az ember, ahol ezeket a jó gyakorlatokat összegyűjtötték és alkalmazzák, mégis azt érzi, és most nem kritika felé, hanem inkább megerősítés a Waldorf iskolában, hogy van alatta, mögötte egy olyan szellemi forrás, egy szellemi közeg, ami ezt az egészet koherensen összetartja. És nem csak egy ilyen holisztikus gyerek és világszemlélete van, ami van, hanem van a mi áramban egy olyan fajta töltekezési lehetőség, ami áthatja ezt a pedagógiát, ami nem jelenik meg direkt módon a gyerekeknél, vagy a gyerekekkel való munkában. És majd a zárójelet azért megmagyarázom, mert hogy egy kicsit csalók a dolog. De nem kell a Waldorf pedagógusnak, antropozófusnak lenni, nagyon nehéz meghatározni ezt is, hogy mi az. Azt mondja Rudolf Steiner, van 1924-ben írt egy úgynevezett pedagógus Leitzetzel, a pedagógus irányvonal könyvet, művet, ahol azt mondja, hogy az antropozófus az, akit a világ és az ember megismerése olyan mértékig gyötör, ahogy csak az éhség és a szomjúság, vagy megismerése utáni vágy olyan mértékig gyötör, hogy csak az éhség és a szomjúság tudja az ember gyötörni. És ha ezt gondoljuk, ez egy valódi, igazi dolog, tehát hogy azt mondjuk, hogy a Waldorf pedagógus vagy szülő egy kortárs, aki érdeklődik, a valódi érdeklődéssel van a gyerekek és a világ iránt. Ez egy nagyon-nagyon nagyszerű dolog. A zárójelet pedig azért mondom, mert kicsit maszatos azért mégis, ahogy beszélünk a Waldorf iskoláról. Ott voltatok többen azokon a tájékoztatókon, amit a szülőknek tartanak az iskolák a Waldorf iskoláról, az első osztály kezdetén, de hogy azért nem
nem karakteres az, hogy milyen is egy Waldorf iskola. És ezt olyan módon értem, hogyha elmegyünk egy önkormányzati iskolába, és oda visszük a gyerekeinket, akkor pontosan tudjuk, hogy ott mit kapunk. Tananyagot kapjuk, van egyfajta, mondjuk azt, hogy ilyen materiális szemlélet, és ez egy tiszta vonal, ha azt kapom, vagy azt választom, vagy akkor tudom, hogy milyen úton halad a gyerekem. Ha egyházi iskolába íratom a gyereket, akkor is tudom, hogy milyen irányba megyek. A Waldorf iskolába akkor egy kicsit maszakos. Tehát azt mondjuk, hogy ez egy módszertani iskola, ez így is van, és ez hangsúlyozottan így van. De hogy azért megjelennek olyan elemek, amik egy kicsit túlmutat azon, hogy ez egy puszta módszer. Mert hogy fohászt mondanak a gyerekek első osztályban. Megjelennek olyan tartalmak, olyan ünnepek, amiben ez a fajta kicsit ilyen spirituális tartalom megjelenik. És nagyon-nagyon fontos, ez nem a mostani előadásnak a feladata, hogy ha a Waldorf iskolába kerültök, akkor az osztálytanító folyamatosan erről beszélgessen veletek, hogy ez nem egy zsákbonacska, hogy 5. osztályban nem úgy kezdődik a történelem, hogy az ősembertől indulunk el, mert hogy egyfajta tudatfejlődést mutatunk meg a gyerekeknek, és az ókori társadalmaknak az életével kezdik a történelem, ahogy egyre inkább birtokba vették a földet, és egyre inkább megtörtént az a fajta földre érkezés, amitől praktikussá és művelhetővé vált az a környezet, amit az ember birtokába vett, vagy birtokba vett. Tehát, hogy vannak olyan fajta tartalmak, olyan fajta helyzetek, olyan fajta ünnepek, ami túlmutat picit ezen a módszertani sajátosságon csak. De ez most zárójel, és erről egy folyamatos beszélgetés kellene. És akkor elérkeztünk ide, hogy forrás, van egy ilyen szellemi forrás, emberismereti út, és azért az, hogy egy bizonyos osztályban miért azt a tantárgyat tanítjuk, miért azokkal a tartalmakkal tanítjuk, az nem egy önkényes rendszer, vagy egy öncél, hanem pont abból adódik, hogy megfigyeljük a gyerekeket, és hogy bizonyos életkorban milyen életkori lelki, szellemi sajátosság, fizikai sajátosságokkal rendelkeznek. Hol vannak azok a képességablakok, amik kinyílnak a természetes fejlődés során, amire aztán lehet építeni. Tehát én nagyon triviális dolgokat mondok, hogy mondjuk egy absztrakciós képességnek meg kell születnie ahhoz, hogy olyan dolgokról beszéljük, amihez ez a elvonatkoztatás szükséges. Hogy az okokozati gondolkodásnak, a szikrájának fel kell ébrednie ahhoz, hogy olyan tantárgyakat tanítsak, amihez az okokozati gondolkodás szükséges. Nyelvtan, mondattan része. Ez 12 éves kortájékán, tehát előtte nem is érdemes ebbe belekezdeni. És ez egy nagyon érdekes dolog lenne, hogy ilyen módon átlátni a gyermekfejlődést, és pontosan világossá válna, hogy miért, vagy nem, tehát nyilván nem egy előadásnak a kerete, mert a tanárképzésnek a kerete, hogy abban az életkorban miért azokat a tantárgyakat és azokat a tartalmakat tanítjuk. Ami nincs nagyon-nagyon távol az állami iskolai rendszertől, tehát ne ijedjetek meg, hogy nem egy egészen más irányból megy az iskola, más módszerekkel dolgozik, és más ütemben halad. És azok a csomópontok, hogy átjárhatóvá váljon a Waldorf iskola és az állami iskola, megvannak a Waldorf iskola és az állami iskola, megvannak az iskolai tanterven belül, de nem minden évfolyamban igaz az. Egyébként az igaz, hogy a Waldorf iskolából állami iskolába kerülő gyerekek mindig a saját évfolyamokra kerülnek be, tehát ez már régen elmúlt, hogy visszaíratták őket egy évvel, ez volt a 90-es évek elején. De hogy mégis vannak olyan csomópontok, ahol a tantárgyi tudás összeér. 3. év vége, 6. év vége, 8. év vége. És ezek azok a pontok, igazából 6. év vége, 8. év vége, ahol van némi fluktuáció a Waldorf iskolákon belül is, mert hogy el tudnak menni a gyerekek vagy szülők 6 osztályos középiskolába, vagy 8. osztály végén hagyományos gimnáziumba, vagy 4 osztályos középiskolába. És hogy közben vannak olyan időszakok, amikor más a tanításnak a tempója, más a tanításnak az üteme, mert ez nem egy kompromisszumkész helyzet. Mint ahogy említettem, hogy a Waldorf iskola kompromisszumokat köt. Tehát az, hogy van egy késleltetett írás-olvasás tanítás, és a gyerekek a 3. év végén jutnak ebben az anyanyelvi közegben oda, mint a hagyományos iskola gyerekei, csak közben furiáznak, közben festnek, megtanulnak kötni, meg 1000 más dolgot, és ez egy nemzetközi kutatásnak az eleme, ez a PISA felmérés, amit mindenki ismer,
ennek a magyar kutatás eredményét Vári Péter hozta nyilvánosságra, ami kiderítette azt, hogy ha a kisiskolás korban a kulturális alapkészségek fejlesztésére időt hagyunk, és valódi képességek tudnak megszületni, akkor az iskolából való kimenetkor egy valódi szövegértéssel és valódi írás-olvasás tudással rendelkeznek a gyerekek. Ez a finn módszer igazából, hogy kinyújtják az alapozó időszakot 6 évre, írás-olvasás, számolás, és az output fázisban viszont messze a nemzetközi átlag fölött teljesítenek, míg a magyar gyerekek, akire azt mondják, vagy a cseh gyerekek, hogy novemberben ír és olvas, és folyóír és olvas, az output fázisnál, a 15-19 éves korosztálynál mélyen a nemzetközi átlag alatt teljesítenek. Tehát ez egy nagyon-nagyon csalóka dolog. Erről majd egy picit fogok mesélni, hogy mit jelent ezeknek a valódi képességeknek a kialakítása. Tehát, hogy ezt jelenti nagyjából ez a közeg, hogy erre most nincsen módon, vagy időm, vagy nem tudom, lehetőségem, hogy erről az embertani képről akár vázlatosan is beszél. Ez egy nagyon-nagyon izgalmas terep. Inkább arról beszélnék most egy következő szakaszban, hogy ez a fajta emberismeret, ami egy ilyen töltekezési lehetőség vagy forrásként ott van a pedagógusok számára, milyen módszertani sajátosságokat hordoz. És akkor azt mondjuk, hogy miért tanítjuk azokat a tantárgyakat, emberismeret, hogyan tanítjuk, módszertan, és akkor most jön ez a szakasz, és az, hogy mit tanítunk, talán nagyon furcsa, de az a legkevésbé fontos ebben az egész történetben. És akkor a hogyannak néhány pontját szeretném említeni. Mondjuk maradjunk ebben a kisiskolás korban, mert hogyanhoz vagytok ti is a gyermekeitek tévén legközelebb. Néhány ilyen ismér, hogy hogyan tanít a Waldorf iskola. Az egyik fontos dolog, hogy képszerű legyen, képszerűen tanítson. Ezt szülőként tudjuk, hogy mit jelent a képszerűség. Ha mondjuk a poétika nyelvén beszélnek, akkor azt mondom, hogy metaforákban beszélünk sokszor a gyerekeknek. Mert fogalmakat adunk a gyerekeknek, olyan fogalmakat, amit engedünk velük együtt nőni. Mondok egy példát. Van egy 5 éves kislányunk, és gyakran kérdeztem, amikor még kisebb volt, de nem sokkal kisebb, amikor utaztunk hazafelé, hogy miért jön a hold mindig velünk. És akkor erre lehet persze egy magyarázatot adni, mert ismerünk egy ilyen heliocentrikus világképet, Kopernikus óta, és akkor el tudjuk mondani neki 5 éves korában, hogy ez a napközéppontú világképben a Földnek a helyzete, meg a Holdnak a helyzete miért olyan, hogy ezt így látjuk. De nyilván nem ilyen választ adunk egy 5 éves gyereknek, hanem metaforákat mondunk, ami igaz. Tehát most nem hamiságokról beszélek. A Hold azért jön velünk, most mondjuk egy példát, hogy segítse az állatokat és az embereket, hogy éjszaka a sötétben hazataláljanak. És akkor ez egy 5 éves fogalom a Holdról. És amikor jön egy következő lépés, amikor a Holddal találkoznak, honismeret, 4. osztály, meg 7. osztály, nagy földrajzi felfedezések, a geocentrikus világképből heliocentrikus lesz, akkor kezdik egyre inkább megérteni, és újabb fogalmak tapadnak a Holdhoz, de nem szűkítettem be, zártam be az ő fogalmi rendszerét 5 évesen, 6 évesen, 7 évesen a saját fogalmi rendszeremmel. Ez olyan lenne, mint hogy olyan cipőt adnék rá 5 évesen, amit nem engednék, vagy nem adnék rá nagyobbat, hanem állandóan ebbe a cipőbe kéne járni, hiába nő a lába. Tehát ez az egészség, a képszerűség ilyen módon. De a képszerűség megjelenik olyan módon is, hogy összekötöm a tantárgyakat a valódi élettel. Mondok erre is egy példát. Első osztályban, amikor a nyomtatott nagybetűket tanítjuk a gyerekeknek, akkor képszerűen tanítjuk meg a gyerekeknek. Tehát valójában végigjárjuk azt az utat az írás tanítás során, a betűtanulás során, ami az írás fejlődésének a története is volt. Először barlangrajzok voltak, ahol a világot természetűen ábrázolták, a bölényeket, aztán a következő lépés az volt, hogy ez a bölény már csak stilizáltan jelent, meg a fejformájával, meg a szarvával, és akkor ebből lettek szimbólumok, jelek, és teljesen elszakadt végül a betűrendszer, a jelrendszer a külvilágtól. És hogyha olyan módon tanítom meg a T-betűt, mondjuk a gyerekeknek, hogy a táblára, a fali táblára rajzolok egy rajzot, amin van egy torony, a toronynak a formájában benne van a T-betűnek a formája, és mesélek a gyerekeknek egy mesét, mondjuk a Galambegynek a meséjét. Azt tudjátok, hogy nem mesélem a történetet, szóval bezárják vagy egy gonosz
nő, banya, asszony bezárja egy lánygyermeket a toronyba, és akkor végre királyfia, amikor leengedi a galamb a haját, azon mászik föl, és akkor mindenféle bonyodalmak révén egymásra találnak. De a torony ebben nagyon-nagyon fontos ebben a történetben, ami megjelenik a képen, megjelenik a mesében. Tehát megjelenik az átélésükben, a mesében, aztán utána, amikor megvan ez a kép, akkor széttoljuk a padokat, a képnek a formáját lejárják a gyerekek, kifekszik a gyerekek, kirakják kötélből, termésekből, tehát átélik a mozgásokon keresztül, nagy mozgásokból kisebb mozgásokból, visszaölnek a padba, megjelenik a T betű maga, a formája, a táblán, ezt lemutatják a kezükkel, aztán az állukat a tenyerükbe, csak a szemükkel, aztán becsukják a szemüket, belső mozgássá válik ez a nagy mozgás, és végül megszületik maga a T betű a füzetben. De ez egy másfajta tanulási út, mint ahogy mi a betűvet tanultuk. Azt is mondhatom, gyerek, ez a T betű, ezt írjátok le a füzetbe, hangoztatjuk és utána gyűjtünk hozzá példákat. Vagy azt mondom, hogy átélik a gyerekek, lemozogják a gyerekek, és eljutunk a T betűnek a fogalmához. Ez azt jelenti, hogy igénybe vettem a törzsüket és a végtagjukat is, és nem csak a fejre appellálok, mint ahogy általában a hagyományos iskolai rendszerben ez történik. Tehát ilyen módon képszerű a dolog, és nem csak azért képszerű, hogy legyen benne ez az átélés és cselekvés fázisa, akarat, érzés, gondolkodás, fej, szív, kéz, amit a Waldorfiskák nagyon gyakran mondanak, hogy a fej, szív, kéz iskolája, hanem mert ez egy biztonságot ad a gyerekeknek, hogy a jelek, én és a külvilág összetartozunk. Ezek nem elzárt, izolált szimbólumok, összetartozó világ. És ugyanez van a számokkal is. Csak nem azt keresem meg, a toronyban ott van a T betű, ha a kettes rajzolom, akkor nem mondjuk a hattyút keresem meg hozzá, hanem azt keresem meg a betű, vagy a számokban, ami a számoknak a lényegét jelenti. Az egynek az a lényeg, amiből csak egy van a világon. Az anya, az apa, a nap, a hold, az Isten. A kettő az nem egy cseresznye és két cseresznye, mint ahogy az iskolákban látjuk a táblák fölött ezeken a színes táblácskákon, és akkor 8 cseresznye, meg 9 cseresznye, meg 10 cseresznye, hanem az a kettőnek a lényeg, hogy csak kettő van a világban. A két kezem, a két lábam, az anya és az apa, és így tovább, és mehetünk tovább a hárommal, a fej, törzs, végtag, a reggel, a nappal és az este, vagy akár ha három tagú családok, az apa, anya és én, 4, és így tovább, és mehetünk a 7-hez a szivárvány színei, a 8-nak a póklába, a 9 az nem tudom mi, a 9 lyukú híd, vagy a gyerekek nem ezt mondják, hanem azt mondják, hogy ez Debrecenben persze lehetne, hanem azt mondják például, hogy az anyukám pocakjában 9 hónapig lakott a testvére. Ez a 9-nek a lényege, sokkal inkább a lényege, mint hogyha azt mondjuk, hogy ez 9 cseresznye. És ez megint egy biztonság a gyerekeknek, a számok, a világ és én összetartozunk. Tehát ez a képszerűség egy nagyon-nagyon-nagyon lényeges dolog. Hogy ez a T-betűs példát mondjuk, hogy ezt hagyják egy oktatáson belül jutnak el, vagy pedig ez mondjuk egy hétig járjuk és rajzoljuk, és akkor mondjuk a harmadikot végén rajzoljuk a T-betűt. Ez kb. 2,5 napos ritmus. Tehát megjelenik a táblarajz. Arra különböző módszerek vannak. Tehát, hogy van olyan tanár, aki egy-egy betűhöz rajzol egy díszes táblarajzot, van olyan tanár, és én most ezt csináltam a harmadik osztályomban, hogy rajzoltam egy rajzot, és minden új betűnél ezt előző nap este kiegészítettem valamivel. Egy túlval, amiben nádas volt, és a nádasnak a nádjai olyan módon hajlottak, hogy abban benne volt a N betű, az N betű. És akkor a tóban ott volt egy gúnár, ami hátrahajtotta a fejét, és akkor abban benne volt a G betű, hogyha el tudjátok képzelni a testét. Tehát ez is tehát ez az egyik első lépés, egy táblarajz. A másik lépés a mese. Másnap, tehát ez az első nap. Másnap felidézzük a mesét, mi történt benne, lejárjuk ezeket a formákat, és a harmadik nap születik meg magába a füzetbe a betű, amikor meséljük a következő mesét, következő nap lejárjuk, tehát ez 2,5 napos ritmus, de az idő után gyerekek már erre ki vannak érezve, tehát látják a táblán nem tudom micsodát, a púpos öregasszonyt, aminek a púpjában ott van a P betű, vagy most nem tudom, a cica farkában a C betű, vagy a kislánynak a cofjában a C betű, tehát hogy azt már kezdik felismerni, és egy picit gyorsabbá válik ez a ritmus az év vége felé. Bocsánat, nekem lenne egy jellegű triviális kérdésem, hogy a mai Waldorf tanárok fel vannak rá készülve, hogy arra a kártételre, amit a nagyszülők végezhetnek,
elírják, hogy tehát amikor a nagyszülők úgymond tehát hétvégén után behozzuk megint a gyereket az iskolába, és szegény gyerek már így olvas, mert a nagyszülők azt mondják, hogy másodikba jár, és még mindig nem ír, de majd ő megtanítja Szegeden. Igen, hát ilyen van, ilyen mindig van. Még tévét is néznem el, szóval, igen, de ez az élet, igen. Igen, ilyen az élet, igen. Valamikor volt egy kezdeményezés, még nálunk hideg, nagyszülőknek tartottunk szülői estet. De annyira visszaforgott már a szülői gárda, tehát ilyen belső kör sokadik gyerekkel, hogy ennek most nem volt már értelme. De hogy ez egy lehetőség, hogy nagyszülőket meghívni, így nagyon lelkesek ilyenkor, és akkor azt látják, hogy ennek van értelme. De azért az egész összképhez tartozik, hogy mi magunk is egy hagyományos iskolába jártunk. Vannak ilyen konvencionális gondolkodásaink, nekem is. És akkor én valamikor 11-2 éve írtam egy ilyen kis kézikönyvet Waldorf tanároknak a Waldorf írás-olvasás tanításról. Aztán bekerült az első gyerekem a Waldorf iskolába, és akkor az édesapám még jöttek, látogattak hozzánk, ilyen volt, tehát ilyen Miklós nap környékén. Tudták, hogy mivel foglalkozom, mert akkor már 10 éve ezzel foglalkoztam, meg jelent ez a könyv, Waldorf írás-olvasás-tanításnak a módszertana, és akkor kérdezték a Marcit, hogy Marci, tudsz már írni? Ez első osztály december. És akkor Marci mondta, hogy nem. És akkor kicsit gyanús volt már a dolog, és akkor kérdezte apukám, hogy de a betűket ugye tanultátok már. Igen. És milyen betűket is nyersz? És Marci elgondolkodott a 9-est, és kész, akkor romba dönt ez a dolog. Hát ilyen van, igen. És akkor megnyugodnak, amikor látják, hogy megnőnek, és értelmesek, és köszönnek, és beszélnek, meg szemükben néznek. Igen. De ezt azért lehet azért valamilyen módon. Nekem az a kérdésem, hogy sokan viszont úgy mennek iskolába, hogy ismerik a betűket, vagy mi esetünkben sajnos így már az elsőn leszünk, és hagyományos iskolában vették fel a lányokat. Hogy hogyan tudjátok ezt visszavontani? Aha. Én azt látom itt ebben a módszerben, nálam is nagyon sokan voltak, akik ismerték a betűket, és simán leírták a nevüket, vagy bármást, hogy azt megtanulnák valahogy, tehát hogy a nagy testvértől, 5,5 éves korban kezdődik körülbelül, hogy megkérdezik ezt, tudjátok, mamát, papát, hogy írd le nekem a Marci betűt, és akkor a mama, papa leírja a betűt. Tehát, hogy valahogy megtanulják. De azáltal, hogy nem csak a fejszintén marad, hanem kitöltődik érzéssel a dolog, és kitöltődik akarattal, nem unatkoznak a gyerekek. Tehát nekem volt olyan gyerekem, Petrának hívták, amikor végigmentünk, és akkor megtanultak a P-t, az E-t, a T-t, az E-t, A-t, és akkor már lehet, hogy április vagy a tavasztáig, úgy ment haza, hogy most már le tudjuk írni a nevemet. Tehát, hogy valami kitöltődött, ami csak egy szeletben volt jelen. De gyakorlatilag egy év fázis késésére vissza lehet ezt az egész folyamatot bontani. Én azt gondolom, hogy igen. Én azt gondolom, hogy igen. Jó, és akkor a képszerűségnél maradva egy picit, tehát a képszerűség is, hogy az egész ember lénye, a gyerekek teljes lénye részt vegyen a tanítási folyamatban, hogy kicsit ilyen nehézkesé válhat, hogyha gondolkozunk, hogy akkor hogy tanítjuk képszerűen a matematikát. Jó, első osztályban el lehet képzelni, egy kis mókusról mesélünk, aki az erdőben télire terméseket gyűjt, makkot és mogyorót, és akkor összegyűjtött 12-t, előtte van a gyerekeknek a 12 kis megymag, hazamegy egyik zsákjába, másik zsákjába, akkor tegyétek ki, hogy mennyi volt az egyik zsákban, és mennyi a másik zsákban, és az egyik gyerek kitesz, hogy 5 meg 7, akkor összeadjuk, 12, 1 meg 11, 12. Tehát, hogy ez egy képszerű dolog. És akkor haladunk a matematikában, és eljutunk mondjuk 4. osztályban a törtekhez. És azt is lehet gondolni, hogy ez exakt tudomány, a matematika, tehát hogy nagyon exakt módon kell tanítani. És azt mondjuk, hogy jó, megtanítjuk a törteknek a szorzását, különböző nevező törteknek a szorzását, mert az nagyon-nagyon egyszerű dolog. Mondjuk azt mondjuk, hogy itt a 2-es, 2/3-szor 5 heted, az 10/21. És a 4. osztályban, negyedik osztályban azt mondhatom a gyerekeknek, hogy gyerekek, különböző nevezői törtel szorzunk, hogy a két számlálót megszorozzuk egymással, és a két nevezőt megszorozzuk egymással, 2x5 az 10, 3x7 az 21, nem is kell egyszerűsíteni, és ezentúl, ha ilyen feladatot láttok, ezt így kell megoldani. A két felső számot és a két alsó számot kell egymással megszorozni. Pont.
tudják a szorzótáblát 4. osztályban, tehát ez egy nagyon egyszerű dolog, és hogy ezt a törvényszerűséget felismerik, hogy innentől kezdve mindent meg tudnak tanulni. És akkor jön a következő kérdés, hogy amikor 2/3-szor 5 hetetet megszorzunk, akkor mit csináltunk? Tehát, hogy tudják-e a gyerekek, mi magunk tudjuk-e, hogy mi történik tényleg ezzel velünk. Van egy olyan kép mögötte, mint ahogy a T mögött ott volt a torony, vagy a F mögött ott volt a fa, hogy mi történik akkor, amikor 2/3-szor 5 hetetet szorzunk. És hogy ezt nevezem egy picit képszerű dolognak, hogy ha kapnak egy képet, hogy ilyen esetben ezt csináljuk, akkor utána azt lehet mondani, hogy jutottunk el ide, úgy, hogy a 2 felső számot, a 2 alsó számot szoroztuk meg, és akkor kaptuk meg az eredményt, és akkor innentől kezdve tényleg egy matematikai automatizmussá válhat. Jó, akkor segítsetek ebben, kérlek benneteket, hogy mit csinálunk ilyenkor 2/3-szor 5 hetet. Sajnos nem akarok Igen? Az egésznek egy 2/3 része, és annak veszem az 5 hetet részét. Tehát a 2/3 felosztom még 2 fel, és abból veszem még 5 darabot. Képileg, tehát hogy megrajzolunk egy kört, elosztjuk 3 részre. Igen, és akkor még most 2/3, és akkor azt felosztom mondjuk 2 felé, és abból veszek 5 darabot. Tehát egy tortát például. Aha, jó. 10 éves gyerekek, tehát 4. osztályos gyerek. Jó, a tortára beindulnának. Jó. Vagyunk a tortánál, tehát induljunk innen. 2/3. A nevező azt mutatja meg, hogy az egész hány részre bontottam, a számla azt mutatja meg, hogy ebből hány részt vettem. Ugye 3 részre bontottam az egészet, abból 2-t vettem, 7 részre bontottam az egészet, mert 7 heted az 1 egész, és abból 5 részt vettem. Jó, akkor nézzük meg, hogy mi lehet az, aminek 3 része az egész, vagy 3 részből áll az egész, és abból csak 2-t vettem. Mondjatok néhány dolgot. Mi lehet ilyen dolog? Bármit mondja. 3? 3 lábszék. És annak csak 2 lába épp. Jó? Igen. Egyébként nagyon fontos, hogy reális feladatokat kapjanak a gyerekek. Én is néztem matematika könyveket, és akkor nem tudom, a gazdaasszony, vagy nem tudom, Marini, nem tudom, hogy volt, kiment a piacra és eladott 10,5 tojást. És a matematikailag persze ez ki fog jönni majd a végén, de hogy ez nem reális ez a dolog. Mi lehet a... Mondjuk egy 3 tagú családból csak 2-en vannak otthon, és akkor 2-en ülnek az asztalon. Jó, ez teljesen jó. Jó, nagyon köszönöm. Jó, 7, ez most már sokat triviálisabb. Mi az, amiből 7 az egység, és abból csak 5-öt veszünk? 7 nap. Jó. Akkor képzeljünk el egy édesanyát, aki süt egy tortát a 3 gyermekének. Az elsőnek, a másodiknak és a harmadiknak. A legkisebb gyermeke, ahogy mondtad, éppen osztálykiránduláson van, hétfőtől péntekig, de a tortát elosztja ez a mama a 3 gyermekének a 7 mindennapjára. Hétfőre, keddre, szerdára, csütörtökre, péntekre, szombatra és vasárnapra. Hétfő, kedd, szerda, vasárnap. A kicsi osztálykirándulni van, majd szombaton jön haza. A torta 3x7, 21 részből áll. A nagyok otthon vannak, és hétfőn megeszik a saját adagjukat, a kicsinek elteszik. Tehát megeszik hétfőn a saját adagukat, megeszik kedden, megeszik szerdán, csütörtökön és pénteken. Aztán jön a kicsi, haza, és akkor együtt lesz a család. És akkor megnézhetjük, hogy a 21 részből álló tortából hány részt tettek meg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 21 részét tették meg a tortának. Ez azt jelenti, hogy ha megkérdezzük a gyerekeket, hogy hogyan jutottunk el 10-21-hez, ha ezt a feladatot látjátok, úgy, hogy a 2 számlálót és a 2 nevezőt szoroztuk össze egymással, és ott van egy fajta kép mögötte, hogyha ilyen dolgokat, vagy ilyen feladatokat végzünk, akkor van egy ilyen fajta háttér a fejünkbe, ami megint ezt a biztonságot adja, hogy a világ és a dolog, a jelek, a számok és én összetartozunk. És akkor ezt lehetne folytatni, ezt a fajta dolgot, egészen ilyen exakt tudományok felé, 6. osztály, fizika mondjuk,
színtan. Fizika 6. osztályban lép be a tantervbe, a hagyományos iskolába is, és van valamiféle ilyen varázsa a fizikának a nevében. Tehát, hogy valamit meg fogunk ismerni, ami olyan különös. Még akkor is, hogy azt mondja a nagytestvér, hogy ez dögunalom, meg a papa, meg a mama, meg a nagyszülő, hogy ez nem annyira érdekes. De hogy mégis, hogyha azt tudja, hogy színekről fogunk tanulni, akkor elképzelhető, hogy megismerjük a szivárványnak a lényegét, hogy miért van az, hogy ilyen tűnékeny a szivárvány, mégis ott van, aztán eltűnik az égről. Miért van az, hogy a naplemente olyan narancssárgás és vöröses, miközben a delelőn vagy a zeniten olyan sárgás. És akkor van egyfajta izgalom, egy ilyen titokzatos a dolog, hogy fizika jön. És akkor tényleg jön a fizikakorszak, színtan, és akkor azt mondom a gyerekeknek, hogy gyerekek, a színek, a fény különböző hullámhosszúságú sugarainak a szemrendszer hátáján rejtett ingerei. És akkor kész. Tehát, hogy ez is igaz. Tehát, hogy ez, amit elmondtam, igaz. De nem jutottunk közelebb a dolognak a lényegéhez, egyáltalán a színeknek a lényegéhez. Nincsen semmiféle ilyen érzékszervi tapasztalás ebben a dologban, hanem azáltal jutnánk közel a színeknek a lényegéhez, ha különböző oldalról megvizsgálnánk a színeket, tapasztalatokat gyűjtenénk, és akkor látnánk, hogy a színek milyenek, és azt is láthatnánk akkor, hogy túlmutatnak a fizikai világ objektivitásán, és vannak nagyon emberi dolgok is benne. Hogyha elképzeltek egy ilyenfajta korongot, ami erős piros, vagy erős kék, vagy erős sárga, és azt kérnénk a gyerekektől, hogy nézzétek ezt a piros korongot viszonylag sokáig, és utána a tekinteteket tegyétek át a fehér falra, vagy lapra, akkor az történik, hogy megjelenne egy türkisz, kékes, zöldes korong a fehér lapon, ami nincsen ott. Tehát, hogy van valamiféle tapasztalat ebben a dologban, amit egy oldalon lát a szem, az kiegészíti, kompletté teszi, és megjelenik a komplementer színe a pirosnak, meg megjelenik a kéknek, meg megjelenik a sárgának. Ez egy érzékszervi tapasztalat a színeknek a lényegéről. És ilyen módon nem csupaszítjuk le a világot, hanem azt mondjuk, hogy titkok vannak a világban, és mivel a gyerekek nem a tiszta ítéletalkotó gondolkodásukban élnek még ebben az életkorban, 12 éves korról beszélünk, hanem majd csak fönt a 14-től 21 éves korig, ezért ezeket a titkokat meg kell őriznem. És ezeket az érzékszervi tapasztalatokat át kell adni a gyerekeknek, hogy az érzékszervi tapasztalat és ilyen belső átélését tudja mélyülni, és ez hasonlít a gondolkodásnak az ereje. És innen lesznek a fogalmak először. Nem külső fogalmak, mint amit elmondtam, mert ez nem a lényeg a dolognak. A víz, hidrogén és oxigén igaz, részigazság, de nem a dolognak a lényege. Tehát ez a fajta képszerűség, ami itt nagyon-nagyon-nagyon lényeges ebben az általános iskolai időszakban, mert a gyerekek az érzéseikben élnek, a vérkeringésükben élnek, a légzésükben élnek. Ekkor alakul ki ez a helyes 1-4-es légzés szívritmus arány. Minden, amit a gyerekeknek átadunk ebbe az életkorba, az érzéseken, a képeken keresztül kell átadni, mert egyébként azt a fajta kiteljesedő érzésvilágot, képzeletvilágot, fantáziavilágot nem hagyjuk kiteljesedni, ami ennek az életkornak a sajátossága, és a saját gondolkodásmódunkkal, ami nem az ő sajátosságuk ebben az életkorban, gúzsba kötjük ezt a kreatív és kinyíló gondolkodásokat. Tehát ezek a fontos dolgok, képszerűség, a gyerek egész lénye vegyen részt a tanítási folyamatban. És akkor még egy dolgot mondok ide, amiről már szó volt, a képességeknek a kialakítását, valódi képességek. A valódi képesség azt jelenti, hogy elfelejtettem azt a tanulási folyamatot, amin végigmentem, és a tanulási folyamatból képesség válik, erő válik, valami emberi válik. És nagyon ilyen profán módon azt mondanám, hogy ez olyan, mint egy emésztési folyamat. Valamit megkapok a külvilágból, azt magamba lesüllyesztem, átalakítom, amiből erő és emberi lesz. És akkor nagyon lényeges, hogy a valódi képesség kialakításához időre van szükség. Ha a gyermekeiteknek a kiskorára, csecsemőkorára gondoltok, hogy hogyan tanultak meg járni, akkor látjátok, hogy ez nagyon-nagyon hosszú folyamat volt. Ugye először mocorogtak, meg kalimpáltak, aztán megfordultak, utána csúsztak, másztak, fölültek, fölkapaszkodtak, lehuppantak újra-újra. Tehát ez egy nagyon-nagyon hosszú folyamat volt, és kis lépésekben megtanulták azt, hogy ők aztán tudnak járni, futni, szögdelni és mindenféle más dolgok. És akkor bekerülünk az iskolába, szeptemberbe,
ugyanúgy képességeket kell kialakítani, alapvető kulturális képességeket, számolás, írás, olvasás, ez a három alapvető dolog. Akkor nem gondolhatjuk azt, hogyha mozogni, nem tudom, 1 évig, 2 évig kellett neki megtanulni, meg beszélni, meg nem tudom minden már, akkor ezeket a dolgokat én pár hónap alatt meg tudom tanítani. Ezért ez egy kimért folyamat, ez egy emésztési folyamat. Kis adagokba kell, hogy átadjam a gyerekeknek, hogy ez emészthető legyen, hogy ezt le tudják süllyeszteni, át tudják alakítani, hogy menjenek haza, ezt az egészet felejtsék el. Következő nap megint egy kis adagot tudok erre építeni, és végül egy tanítási folyamat után, egy hosszú tanítási folyamat után valódi képesség válik ebből a dologból. És a valódi képesség azt jelenti az írástanításnál, hogy nem kell gondolkoznom már, hogy az A betűnek a farkincát, akkor hogyan is kanyarítom a B betűhöz, hanem az egészet elfelejtettem, és képes vagyok írni, a gondolatomat kifejezni, anélkül, hogy ezt nekem folyamatosan a tudatomba kell idézni, hogy hogyan is kell írnom. És ehhez időre van szükség. Időre, térre, alvásra, felejtésre. Tehát ezek mind-mind olyan dolgok, amik összeérő fogalmak azért, hogy valódi képességek tudjanak kialakulni. És ehhez nem hagy elegendő időt a hagyományos iskola, hanem rányomja ezt a fajta tudást a gyerekekre, ami lehet, hogy nem ott válik kontraproduktívvá, ahol azt a dolgot mérik, hanem ott, hogy kamaszkorban nem olvasnak a gyerekek egyáltalán. Tehát egy magyarországi mérésen riasztó, hogy nem tudom, egy percet olvasnak körülbelül, tehát ilyen szinten. És abban az időszakban, ahol visszahúzódnak önmagukban, és nagyon nehéz őket megérinteni, mert ilyen sündisznóká válnak, ebben a nehézebb élethelyzetben az olvasás, a regények olvasása, ezt talán mi időnkből emlékeztek, hogy a standard, tehát hogy vannak olyan dolgok, aminek az olvasása se átsegít ezeken az élethelyzeteken. De azáltal, hogyha rányomjuk a gyerekekre ezt, hogy nagyon korán megtanítjuk őket, és nem alakul ki ez a valódi képesség, akkor nem válnak értő olvasóvá, manipulálhatóvá válnak, erről rengeteg kutatás van, hogy hogyan tudják értelmezni és nem értelmezni mondjuk a grafonokat, amikor 18 évesen mondjuk választópolgárra válnak, manipulálhatóvá válnak, és alapvető dolgokat nem értenek meg. Nem értik meg a gyógyszereknek a kezelési útmutatóját, nem értik, az alapvető dolgokat nem tudják. Tehát ezért, nem ezért, hogy megértsék a gyógyszereket, hanem nagyon-nagyon fontos a képességeknek a kimért kialakítása. És ebben mi szülők jó indulatúak vagyunk, de nem vagyunk mindig elég határozottak. És nagyon gyakran megsajnáljuk a gyerekeket, hogy ne kelljen nehézséggel találkozniuk a világban, hanem segítünk nekik ezeket a nehézségeket kívülről leküzdeni. Ami egy dicsérendő szülői magatartás, de az is nagyon-nagyon fontos, hogy ez a fajta konfrontáció a világ és a gyerekek között folyamatosan meglegyen, hogy ezeket le tudják küzdeni, hogy akkor, amikor a saját lábukra állnak, és meg kell küzdeniük ezekkel az élethelyzetekkel, akkor ebbe bele tudjanak menni, neki tudjanak menni, és ne keressék meg azokat a devianciára irányuló dolgokat, amitől, vagy amivel eltérhetnek a konfrontáció elől. Tehát itt mondok konkrét dolgokat, hogy ismeritek ezt a baby kompot, amiben nagyon gyakran a szülők beleültetik a gyerekeket, mert megsajnálják, hogy ott mászni kelljen, meg a nagyszülők, hogy nehogy összecsúszza az új farmernadrágot, és akkor beleteszik a gyerekeket a baby kompba, amikor nekik mászniuk kellene. És akkor egy idő után, amikor kikerülnek a babykomból, járnak a gyerekek. És ez így jó, hogy járnak. Viszont egy fejlődési szakasz kimaradt az életükből, akkor, amikor ők 4 kézláb másznak. Az egyik kezüket a másik kezükre teszik, és közben a szemükkel fókuszálnak a kezükre, és ez nagyon-nagyon fontos személyiség erősítő pont, hogy ez a fajta fókuszálásban, szemnek a fókusz erejében benne van ez az egész én vagy személyiség formáló erő. És ha ez kimarad, aztán látni lehet, hogy 8-9 évesen keverik a betűket, a B-t meg a P-t, meg a 6-ot és a 9-et, és kiderül, hogy nagyon sokszor a gyerekeknek visszavezethető a diszlexiás, diszkalkulás, legaszténiás gyerekeknek visszavezethető a mozgásfejlődésükre az, hogy bizonyos mozgásfejlődési szakaszok kimaradtak az életükből. Vagy más példa, a Felicitas Vogt, aki a drop prevencióval nagyon sokáig és nagyon mélyen foglalkozott, írt egy tanulmányt arról, hogy azok az oltások, amivel megsegítjük a gyerekeket, hogy ne menjenek végig bizonyos gyermekbetegségeken, amit a szervezet a maga automatizmusában le tud küzdeni, a mumszot, a rubeolát, a bárányhímlőt és így tovább, irányítja a gyerekeket, csatornázza a gyerekeket afelé, hogy
hogy olyan élethelyzetekben később, kamaszkorban vagy azután, amikor konfrontálódni kéne bizonyos problémahelyzetekkel, akkor ezektől eltérjenek és olyan szerekkel pótolják ezt a fajta konfrontációt, amivel elkerülhetik ezt az összeütközést a világgal. Például tehát azért beszélek drogprevencióról, mert hogy ilyenkor jönnek azok a szerek, amivel ezt a fajta én tudatot le tudják nyomni, és egy másik irányba elkeverednek a gyerekek. Tehát, hogy ez a fajta szülői magatartás, hogy van egy természetes fejlődés a gyermekemnek, amin keresztül kell mennie, ezt ilyen módon tudjuk, persze jól, a megfelelő környezetet biztosítva, a szerető melegséget biztosítva a gyerekeknek leginkább adni. Jó, tehát hogy ez egy ilyen fontos dolog a képességekhez. És akkor még talán egy utolsó dolog a képesség kialakításnál, hogy Wallmann úr, Reinhard Wallmann vendég tanárképzése most már 20 éve, beszélt úgy a képességekről, hogy ezek Zeitfensterek, időablakok. Ami azt jelenti, hogy minden gyereknek van egy természetes fejlődési útja, és ezen a természetes fejlődési úton kinyílnak ezek a képességablakok, és amikor kinyílnak, akkor lehet ezekre építeni. És ezt nem lehet korábban megtenni, tehát nem tudom egy virágnak a szilmait kibontogatni, hogy nyíljál már ki, mert nekem kell lesz, hanem azt tudom tenni, hogy megfelelő környezetet biztosítok, melegséget, nedvességet, fényt a gyerekek számára, hogy fel tudjanak nőni, növekedni tudjanak, és a megfelelő időben ez a képességablak kinyíljon. És erről szól a Waldorf iskolai tanterv is. Hogyha azt mondom egy 3 éves gyereknek, hogy mi lenne, ha jönne egy farkas, akkor ő megijed. Mert nincs meg még az a képessége, hogy absztraháljon. Az elsős gyerekeim akkor azt mondják, hogy az ebédnél, hogy tudsz egy új viccet? És akkor nem tudom, hallottam, kitalálok, vagy régit, és nem értik a vicceket. Nincs meg még az a képesség, nem ilyen bugyuta vicc még. Hogy nincs meg még az a képességük, minden esetben, hogy a vicceket megértsék. Aztán kinyílik ez a fajta, a természetes fejlődés során ez a képesség, és lehet erre építeni. Tehát ezek az időablakok azok, amik a képességhez tartoznak, meg ezek a nagyon-nagyon szerteágazó fogalmak, ami igazából ehhez az emésztéshez kapcsolódik. És akkor talán egy utolsó kép ebben a szakaszban, hogy a piroska és a farkas meséjében ilyen mérhetetlen nagy, emészthetetlen kövekkel rakták tele a farkasnak a gyomrát, ami lehúzta a farkast. Ha ezt tesszük a tananyaggal, akkor emészthetetlenné válik. Akkor lesz emészthető, ha olyan adagokat kapnak a gyerekek a külvilágból, ami emészthető, és akkor ez hozzátartozik, hogy ezt felejtsék el nyugodtan, csináljanak más, játszanak, és foglalkozzanak más dologgal is, és akkor újra lehet építeni. Vekeli tanár úr példája egy ilyen helyzetben az autóvezetésről szól, ami arról szól, hogy Magyarországon 30 órát kell autót vezetni egy tanfolyamon vagy oktatóval ahhoz, hogy valaki vizsgára menjen. És mondjuk elképzelünk egy üzletembert, azt mondja, hogy nekem nincsen időm naponta 1,5 órát, meg hosszú időn keresztül, heteken keresztül autót vezetni, vagy tanfolyamra járni. 3 napot rászánok, 3-szor 10 órát rászánok, és akkor a harmadik nap végén tudok autót vezetni, mert ez pont 30 óra. De nem tud autót vezetni, mert ahhoz, hogy egy valódi képesség kialakuljon, időre, térre, helyre, emésztésre, stb. Alvásra, minden másra szükség van. És akkor tudok autót vezetni, ha elfelejtettem azt a tanulási folyamatot, és nem kell néznem, hogy Isten hova tegyem a lábamat, meg hogyan váltsak, hanem az utat nézek, meg beszélgetem, meg a táblát figyelek, meg rádiót hallgatok, és így tovább. Tehát ez megint egy ilyen kupac a Waldorf iskoláról, ami már igazából az eszenciának a része, hogy képszerű legyen, hogy az egész gyermeki lényt igénybe vegye egy tanítási folyamatnál, hogy valódi képességre építsen, hogy individuumot formáljon, hogy akaratot fejlesszen. Tehát ezek mind ezek nagyon-nagyon komoly belső Waldorf pedagógiai sajátosságok. És akkor egy utolsó szakasz, most már nagyon-nagyon rövid leszek, egy kép az iskoláról, a Waldorf iskoláról, hogy hogyan lehetne megragadni. Waldorf az iskola egy ilyen létraszerűen, vagy létraként is el képzelni. A gyerekek lépegetnek osztályfokról osztályfokra ezen a létrán fölfelé, és egyre nagyobb lesz az a távlat, az a paletta, ami a szemük elé tárol, és megismernek. Első osztályban csak író, meg számoló, meg formarajzolunk, aztán
utána kezdünk a természettel foglalkozni, aztán jönnek az állatismeretek, a növények, a földrajz, a történelem, a fizika, a kémia, és egyre nagyobb az a távlat, ahogy egyre följebb haladunk. Ez az egyik kép az iskolára, ez egy nagyon triviális dolog, ez minden iskolára igaz egyébként. A másik út, ahogy a létrán lefelé haladunk, ez a nem felnövekedünk, vagy felnövekedés, hanem a lenövekedés. Hogy ebből a tértelen és időtlen világból, amiben a gyerekek élnek, eljussanak a mindennapok világába. És akkor nagyon érthető az, hogyha azt mondom, hogy első osztályban meséket mesélünk a gyerekeknek, ti is meséket meséltek otthon a gyerekeknek, meg az óvónők is, jó meséket. A jó mese azt jelenti, hogy jó a vége, ugye nagyon-nagyon egyszerűen. De ez egy tértelen és időtlen világ, itt nem fontos, hogy hány éves a királyfi, hogy kik voltak a szülei, hogy hol élt. Tehát ez egyfajta másfajta érzésvilág, a tündérmeséknek a világa. És hogy haladunk osztályfokról osztályfokra, egyre lejjebb és lejjebb kerülünk a mindennapok világába, amikor azt lehet mondani majd a végén, 8. osztály végén, 12. osztály, 13. osztály végén, hogy két lábbal a földön állsz, és kiléphetsz a világba. És maga a tanterv ezt a utat, ezt a lenövekedő utat, inkarnációs utat követi végig, mert ezen az inkarnációs úton kell a gyerekeket segíteni. És ez látszik, tehát ez minden formában látszik a mozgásokban. Más a mozgása egy 6 éves gyereknek, aki szinte lebeg a föld fölött és szalad egy óvodás gyereknek, más egy 4. osztályosnak, aki kihívok a táblához, más egy kamasznak, aki már föl se tud igazából állni, és akkor lever mindent közben, amit kiér a táblához. Hogy ezt a fajta fejlődési utat követi végig a Waldorf iskolák tanterve. Első osztályon meséket mesélünk a gyerekeknek. Első osztályban olyanok a gyerekek, mint egy ereszcsatorna szélén lévő vagy alján lévő vízcsap, ami éppen csak kezd megformálódni, de teljesen egy még a környezetével. Aztán második osztályban történik egy ilyen pici elnehezülés, és másfajta életérzések kerülnek elő a gyerekekbe. Ilyen mindennapi egyoldalú emberi érzések, a ravasság, a hiúság, a bátorság, ki a legerősebb az osztályban. Sok ilyen dolog, ami az első osztályban nem jellemző, jobban észreveszik magukat, és miközben teljesen nyitottá válnak arra, hogy most megint egy nagy szavakat mondok, hogy befogadjanak magasztos erkölcsi értékeket. És ezért második osztályban van egyfajta ilyen kettősség, polaritása az érzésvilágukban, ezért állattörténeteket, fabulákat mesélünk a gyerekeknek, és legendákat a szentek életéről. Állattörténetekben megélik az egyoldalú emberi érzéseket, de nem úgy mesélnek a gólya és a róka meséjét, hogyha a róka nem lett volna olyan gonosz vagy ravasz, akkor nem járt volna pórul a gólyánál vendégségbe, hanem pusztán azáltal, hogy magukat megszemélyesítik, vagy beleélik magukat ezekbe a szereplőkbe, a saját egyoldalú emberi érzéseitől is el tudnak egy kicsit távolodni, miközben nyitottá válnak ezekre a magasztos erkölcsi értékekre. Szent Ferenc, aki a farkas megszerűdítette, aki a madarak nyelvén beszélt, Erzsébet, aki alamizsnát vitt a szegényeknek, és amikor rajta kapták, akkor azt mondta, és az alamizsnából virág vált a kötényében. Tehát ez egy nagyon-nagyon fontos lelki táplálék a gyerekeknek. És akkor így jutunk el egészen szépen végigvezetve ezt az inkarnációs utat a mindennapokba, hogy 7. osztályban már életrajzokat mesélünk a gyerekeknek. Ott még nincs meg az a nagyon-nagyon komoly fizikai elnehezülése a csontrendszerükbe, az izomrendszerükbe, a csöves csontok, izmok még ott nem nehezülnek el annyira, mint 8. osztály vagy 9. osztályban. Ezért olyan életrajzokat mesélünk 7. osztályban a gyerekeknek, akik olyan embereknek az életrajzát, akik a tetteiken keresztül valami újat hoztak az emberiség számára. Columbus, Gutenberg, nem tudom, a nagy földrajzi felfedező, Kopernikus, akárki más. És amikor a 8. osztályban megtörténik ez a fizikai elnehezülés, visszavonulnak, és a gondolkodásnak az ereje egyre erőteljesebb és egyre tisztább. Egyrészt olyan tantárgyakat tanítunk a gyerekeknek, vagy tantárgyakon belül olyan témákat, ami ezt a tiszta gondolkodást segíti. 8. osztály geometria, platoni testeknek a geometriáját tanítjuk. Egészen tiszta gondolkodást kíván. És olyan embereknek az életrajzát meséljük el, akik a gondolkodásukon vagy az elméjükön keresztül valami újat hoztak az emberiségnek. És ezek az emberek már életúttal, névvel, szülőkkel, földrajzi környezettel rendelkező személyek. Tehát ez egy ilyenfajta lenövekedés. És akkor egy záró két kép így a beszámoló vagy az előadás végén,
Egyrészt egy kép az iskoláról. Egy kultúrtörténeti utalást szeretnék tenni. 1935-ben jött létre egy folyóirat Magyarországon. Ez egy ókor tudományi és művelődés történeti folyóirat volt, Kerényi Károly volt a szerkesztője, és nagyon híres írói voltak ennek a folyóiratnak, Szervantal, Gulyás Pál, Hamvas és mások is. Egészen 39-ig működött ez a folyóirat, itt a második világháború kezdetéig, ami nem az akkori politikai, társadalmi életnek a szörnyűségével foglalkozott, hanem olyan biztos cölöpöket adott az embereknek az ókor tudományos művelődés történetből, ami előrehozási pontokat, állandó értékeket jelentett. Ennek a folyóiratnak az volt a címe, hogy Sziget. És a Waldorfiskola is valamennyire egy ilyen sziget, hogy van egy kővilág, nagyon gyakran éri a Waldorfiskolát az a vált, hogy jó, ez meleg, szeretetteljes, kedves, kedélyes dolog, de azért a külvilág ennél sokkal keményebb, érdekhajhászó, meg könyöklő, meg tempódiktáló, és akkor ezek a szegény gyerekek hogy fogják megállni a helyüket, hogyha ilyen burokban nevelkedtek? Úgy fogják megállni a helyüket, hogy vannak bizonyos olyan értékeik a világban, ami folyamatos eligazodási pontokat jelentenek. Mert ez is érték, meg az is érték, meg az is érték. És ez nem azt jelenti, hogy a sziget elszigetelt, és azt mondjuk, hogy a külvilág borzalmas, oda ki ne lépjél, mert szörnyű, hanem sokkal inkább az a dolgom, hogy tényleg felkeltsem az érdeklődést a világ iránt, hogy ez jó, ez szép, ez igaz, ezek ilyen nagy szavak, de mégis ez az emberismereti szakaszokhoz tartozó dolgok. Itt tevékenynek kell lenni, aktívnak, formálónak kell lenni, de ezek az állandó értékek pedig eligazodási pontokat jelentenek, és ezért van az, hogy a nemzetközi kutatások azt bizonyítják, hogy a Waldorfiskolából kikerülő fiatalok, vagy volt diákok sokkal kevésbé hajlamosak a devianciára, mint azok, akik mondjuk a hagyományos iskola rendszernek a részei voltak, mert ezekben az eligazodási pontokban, vagy pontok alapján ők sokkal inkább meg tudják találni a helyüket, önmagukat, a saját individuumokat, az empatikus képességüket a környezetükben. Egyik utalás. A másik pedig, hogy ez a képességfejlesztés, ami nem indul első osztálytól kezdve, ez nem áll meg. És vannak olyan bizonyos képességek, amik talán megfogalmazhatók, hogy mik azok, amivel kijönnek a gyerekek majd 12 év után a Waldorfiskolából, hogyha azt a gyermekfejlődési utat követi végig a tanterv, amin a gyerekek is végigmennek, és ami lényeges és fontos. És akkor 3 ilyen képességet tudok megnevezni, az egyik a kreativitás. Tehát azáltal, hogy hagyjuk az érzéseiket fejlődni, azáltal, hogy saját gondolkodásmódunkat nem erőltetjük rá a gyerekekre, akkor, amikor még ez nem a sajátjuk, ezért kialakul egy kreatív feladat megoldó gondolkodásmóduk. A Waldorfiskolák művészeti iskolák is egyben. Nagyon sok művészetet integrál a Waldorfiskola a mindennapokba, nem csak a délutánokban, hogy hangszeres zeneoktatás van, hanem az éneket, a festést, a kézmunkát, az euritmiát, ami a speciális mozgásművészete, a Waldorfiskolán átszövi, tehát ezek mind átszövik a közismereti tárgyakat is. És ezeket nem azért tanítjuk elsősorban, hogy művészeket neveljünk a Waldorfiskolában, vagy zenészeket, meg euritmistát, meg táncos, meg nem tudom, kiket neveljünk, hanem ennek van egy szociális fejlesztő ereje. És ha a gyerekek kórusban énekelnek, akkor azt kell megtanulniuk, hogy hogyan tudom a hangomat úgy alakítani, hogy a saját szólamommal együtt az egész kórus egységesen szóljon. Hogyha euritmiáznak a gyerekek egy térben, 15-en, 20-30-en, akkor meg kell tanulni, hogy mozogjak a térben úgy, hogy ne ütközzek folyton össze a másikkal, anélkül, hogy folyamatosan kapkodom a fejemet, hogy hol vannak a többiek. Tehát ezáltal kialakul egyfajta egy szociális kompetencia. A szociális érzékenységet azért nem mondom így, mert a napjainkban egy picit más jelent, hogy a rászorulóknak adok-e adományt, vagy nem adok adományt. De szociális kompetenciát nevezném inkább, hogy van egy olyan szociális töltetük, képességük, amit aztán a valódi életbe be tudnak váltani, csapatban tudnak dolgozni, a team munkára képesek. És a harmadik dolog, hogy ezáltal, hogy vannak ilyenfajta biztos eligazodási pontjuk, kialakul egyfajta biztonság az érzésvilágukban, egy jó kedély, ami szintén nagyon-nagyon fontos, majd a későbbi életben
ahol a terhelhetőség és a különböző ilyen lelki terhekkel szemben nekik helyt kell állniuk. És hogyha végig gondolnám azt, és akkor lehet ilyen nagyon bugyuta dolog, de mégis elmondom, hogyha megkérdezném Magyarországon, akár vagy a világon bárhol egy top menedzser, hogy milyen kvalitású munkatársakra lenne szüksége a menedzsmentjébe, akkor valószínűleg azt mondaná, hogy legyen kreatív, tudjon teamben dolgozni, és legyen egy lelki biztonsága, hogy azokat a lelki helyzeteket, amivel szembesül majd a munkája során, ezt kibírja, vagy át tudjon ezeken lépni. Tehát azt gondolom, hogy a Waldorf iskola ezáltal korszerű, még ebben a könyöklős érdeklajszás világban is, hogy van egy olyan fajta melegség is burok, egy ilyen sziget állapot, amitől nem pökhendővé válik a dolog, hanem megmutatja azokat a hidakat, amin keresztül a gyerekek majd a világban ki tudnak lépni. Csak egy utolsó mondat Faludi Györgyről, aki Recskén volt, ezt tudjátok, és a pokolbéli vígnapjainkban leírja, hogy ebben a fizikai borzalmak közepette is megtalálták azokat a szépségeket, ami őket lelkileg éberen tartotta, és kibírták ezeket a fizikai nehézségeket is. És akkor leírja, hogy a jég alatt lehajló borókákat nézték, meg a vízen futó futni, vagy nem tudom, ezeket a bogarakat, beszélgettek az irodalomról esténként. Tehát, hogy van valami olyan fajta lelki táplálék, lelki közeg, ami túlmutat ezeken a fizikai megpróbáltatásokon, ami nagyon ilyen profán módon azt jelenti, hogy nem kell a gyerekeket feltétlenül presszionálni vagy dresszúra alá fogni ahhoz, hogy ebben a világban ők kibírják ezeket a nehézségeket, amivel naponta mi is találkozunk. Tehát, hogy körülbelül ez az a dolog, amire én készültem, és szerettem volna nektek elmondani, és persze ezer szál van, amin el lehetne még indulni, és amiről beszélni lehetne, de egy pici időt szeretnék hagyni nektek is, hogyha van kérdésetek, gondolatotok bármi, hogy ha tudok, akkor válaszolnék rá. Akár lehet technikai, praktikus, akármilyen dolog is. Említetted a diszlexiát, és csak ugye érdekelne, hogyha egy gyerek esetleg, hogy nem tudom, hogy találkoztál esetleg konkrétan diszlexiással, hogy elképzelhető, hogy a Waldorf módszereknek köszönhetően esetleg egy hamarabb felismerték, esetleg nem is alakul ki egy diszlexia, tehát mert azt gondolom lehet, hogy pont a diszlexiásoknak ez lehet a probléma, hogy decemberre írni, olvasni kell, de hogy elképzelhető, hogy akár még egy normális iskolával diszlexiással válna a gyerek, hogy akkor a Waldorfban nem. Én abszolút el tudom képzelni. Tehát ez egy preventív módszer ilyen módon, hogy nagy eszközökkel, tehát a zsírkéta vagy vastag színes ceruza, nem picibe bele erőltetted a sor közben, vagy a négyzethálóba. Igen, kimért tempóban, lassan haladva, abszolút preventív ez a dolog. Ennek ellenére vannak persze diszlexiások itt is. És akkor vannak fejlesztő pedagógusok, külön foglalkoznak a gyerekekkel. Igen. Köszönöm. Van-e arra megoldása a Waldorfban, hogyha valaki az osztályban annyira kiugró, hogy tényleg ő nem ehhez a kismertetett tanuláshoz szokott, vagy olyan közegből érkezik, hogy már annyi mindent hoz meg tud, hogy így vissza kéne inkább fogni, vagy belassítani. Hogy meg tudjátok, vagy van erre példa? Hát tehát vannak ilyen nagyon agyas gyerekek. Vagy ilyen sietetett gyerek, úgy mondtad. Olyan is van, igen. Csak hogy az kéne ismerni, tehát hogy mindig van valami, tehát hogy szociálisan ő milyen, hogy együttműködő vagy nem. Tehát hogy biztos, hogy ezt a fajta képességét, most a pozitív értelemben vett képességét tudja használni olyan területen, amiben neki viszont hiánya vagy nehézsége van. Tehát egy ilyen sietetett gyerek, aki biztosan ír és olvas, segíthet azoknak a gyerekeknek, akiknek nehézsége van, és odaülhet mellé, és az a nehezebben olvasó gyerek neki olvas, és ő tudja javítani, és akkor ezáltal az ő szociális, nem tudom, érzékenysége világa fejlődik.
De ez a fajta differenciálás ilyen, tehát ilyen módon meg tud jelenni egy iskolában. Igen. Én azt látom, hogy vannak gyerekek, akik nagyon éberen jönnek az iskolába, és akkor ők követelik, tehát hogy van egy sodrásuk, egy ilyen intellektuális sodrásuk ezeknek a gyerekeknek, de ahogy beleszoknak ebbe a ritmusba, meg ebbe a tempóba, ez ki is egyenlítődik, és megkapják azt a fajta lelki táplálékot, ami emögött a réteg mögött az ő igényük is. Ezt talán úgy tudnám értelmesen elmondani, hogy ez lehet, hogy nem volt elég értető, hogy a mai gyerekek nem mások, mint a 15 vagy a 20 évvel ezelőtti gyerekek, de nagyon-nagyon sok mindent felvesznek, vagy kapnak, vagy rájuk ragad a külvilágból, amiben nem tudunk mit tenni, és nem is tudjuk őket megvédeni ezelől, mert utazunk velük villamosan, meg buszon, és látják a plakátokat, meg látják a tévét, meg a nagymama, meg a nem tudom, a szomszédgyerek, és hogy kialakul egyfajta ilyen társadalmi réteg, vagy nem is tudom, hogy nevezzem a gyerekeket, ami egy kicsit elnyomja az ő valódi 6-7-8 éves valódi lényüket. És az a tanításnak a feladata, hogy ezen a társadalmi rétegen valahogy át tudja törni magát, tehát ne engedjen ennek a sodrásnak, amiről beszélsz, hogy ne az legyen, hogy ha van ilyen sodrás, akkor megtanítok még egy betűt aznap, meg még egy betűt, és 2 mesélek, mert egy unalmassá válik, mert hogy egy gyerekeknek ilyen akciók kellenek, actionek, és akkor érzik dolgokat, hanem hogyha van egyfajta ilyen belső tartása egy tanárnak, és át tud törni ezen a rétegen, hogy mesél egy mesét, és elmesél ezt a mesét következő nap is, és látja, hogy a gyerekek egyre inkább kinyílnak, akkor ezek a gyerekek is beleérnek ebbe a fajta átélés, cselekvés és gondolkodási világba. De ez egy nehéz út, tehát hogy nagyon asszociatívak a gyerekek manapság, hogy kacsa, akkor Donaldák, és de ez nem az ő valódi belső lényük, ezeken át kell jutni. Nekem az lenne a kérdésem, hogy mivel itt lesz ugye második osztály is, mert mindenki szeretné, nyilvánvalóan hogy a második osztályban sokan fognak hagyományos tanrendi iskolába jönni, hogy azt mondom, hogy ez egy külön tanári kompetencia, hogy őket így visszavontsák, mert hogy az alapozás, az 1 év az hiányzik. Hogy erre van valami metodika így a Waldorf pedagógiában, hogy hogyan tudják őket így nyilván a másodikos vagy a tananyagot adnátok le, de hogy az alap nélkül. Igen. Metodika nincsen külön, de tapasztalatok vannak. Tehát ha sikerül így elindulnatok, akkor nem ti lesztek az első iskola, aki több osztállyal indul. Veszprémben így indult, Pilis Szent Lászlón így indult, tehát egyrészt érdemes őket is megkérdezni, hogy ők hogy csinálták. Azt tudom, hogy nagyobb gyerekeknél, 5.-6-ban, amikor úgy indult, talán 4. osztályig indult a Pilis Szent László iskola, ott komoly nehézségek voltak már. Tehát annyira rögzültek azok a fajta, nem tudom, gondolkodási utak, tanulási utak, szociális utak a gyerekeknél, hogy ez sokkal nehezebb volt formálni. Kicsiknél szerintem könnyebb. És ez nem azt jelenti, hogy vissza kéne akkor lépni első osztályba, és meséket kéne mesélni, mert túl vannak ezek az életkoron gyerekek, hanem a módszerben kéne megtalálni, hogy hogyan lehet finoman, nem rájuk erőltetve ezt a módszert, átalakítani azt az állapotot megragadva, ahonnan ők jönnek. Tehát ez egy picit egy ilyen homeopatikus út is, hogy nem ellentétes csinálok, mint amiben ők vannak, mert ez nem fog célt érni. Hogy soha nem rajzoltak, vagy festettek vizes lapon, és vagy mélyviasszal gyurmázni, akkor most elkezd mélyviasszal gyurmázni, mert az rémunalmas lenne ezeknek a gyerekeknek. Nem azt az állapotot kéne akkor megragadni, amiben ők vannak, tanulósak, definíciókat tanulnak, nem tudom, és onnan kéne akkor elvezetni őket, egy kicsit kimértebb, alaposabb, mélyebb módszerhez. És nekem még annyi kérdésem van, hogy mi most benne vagyunk egy hagyományos iskolában, rengeteg ellenérzéssel, és egy szülőként nagyon nem tudom, hogy hogyan óvja meg a gyereket. Azon túl, hogy próbálom így a hétvégéken, meg az iskola utáni időszakon adni valamit, de addigra már annyira ki van csavarva, hogy mit tudok én neki még, vagy hogy tudom megfogni ezt az állapotot, hogy ne rongálja le teljesen, vagy ne darálja maga alá a rendszer. Hát talán nekem is van most egy ilyen gyerekem, aki első osztályban nem tudtam fölvenni az én osztályomba, Waldorf óvodába jött, állami iskolába került, az osztály legjobb, vagy iskola nem osztály legjobb tanulója volt első osztályba, tehát nagyon értelmes kisfiú, teljesen kifacsarta
ilyen kötelesség, rossz értelemben véve kötelességtudóvá tette az iskola. Mama mondta, hogy akkor menjünk játszótérre, próbált ilyen Waldorfosan és kicsit könnyebben menni. Nem, nekem haza kell menni és leckét kell írni első osztályba. Hogy én azt gondolom, ami ott hiány, azt tudod pótolni. A mesét, a ritmust, hogy mindig ugyanaz történik, együtt eztek, beszélgettek, tevékenykedtek együtt, kirándultok, hogy ne azt a formát erősíts nyilván benne. Nyilván csak, hogy az van, hogy hazahozom a gyereket, és addig már annyira fáradt a leckével, az iskolatáskával, a minden, tehát hogy tényleg így Igen. abszolút körzeti iskola, hogy egyszerűen azt láttam, hogy a gyerek annyira fáradt, hogy már semmire nincs ereje, és így azok az inputok, amiket én így próbálnék így ellensúlyozva így adni neki, az már így lepattam, mert nem tud többet befogadni. És ugye Hoffman Rózsának a rendszere, ez semmi másról nem szól. Tehát, hogy igen. Lehet, hogy én jó napi, de én most könnyen beszélek kívülről, tehát hogy egy jó napi ritmus kéne megtalálni, hogy akkor tudjon pihenni egy picit, és akkor legyen valami olyan lazább, lazított dolog, amiben ő bele tud menni, és kicsit képszerűbb a dolog, kreatívabb, játékosabb. De hát bölcs tanácsot nem tudok most mondani. Jó, köszönöm. Nagyobb gyerekek, 10 évesek, ugye egy mai középiskolában, hogyha megnézed így, most vannak ilyen rokonok, akik így egyszer meglep, hogy interneten lógnak, Facebookolnak, tehát hogy mindenki nyilván mobiltelefononik, ez egy dolog, mert ez a szülői döntés, de hogy tehát minket is meglep, mert hogy ilyen mi időnkben nem tudom, még azért fociztunk, vagy nem tudom, de hogy ezt tehát ugye van egy olyan külső, a mai világban egy nyomás, olyan játékok, internetes játékok, agresszív, nem tudom, hogy ezek mennyire léteznek most, tehát így a Waldorf iskolában látod a szünetben, hogy ott is egyben az, hogy az iPhone-jukkal megnézik a Facebook oldalokat. Igen, de lehet, hogy nem várják meg a szünetet, igen. Abszolút, teljesen. Nem. De bevihetik? Egy csomó súlyban meg nincs. Tehát nekünk is van házi rendünk, nyilván nem lehet használni a telefont óra közben, tehát hogy ez teljesen természetes. Hogy nem lehet, de ez az attitűd, lógnak, ezen játszanak, Facebookoznak, igen. De szülőkkel összefogva ezt nem lehet valami még egy készítetni? Én szerintem ez kontraproduktív. Tehát van egy idő, amikor ebben erre rácuppannak. Igen. Az a remény, hogy a mindennapi életük, iskolai, otthoni életük, és ez a fajta virtuális életük, ez nem válik ketté. Tehát ott van egy nagy veszély ebben, hogy van egyfajta illúzióvilág, egy másfajta önkép a Facebookon, amit kiteszek magamról, szép képeket, nem tudom miket, jó fej vagyok, és akkor közben ott van egy másfajta világ. Tehát, ha ez összhangban, és azt látom a Waldorf iskolásokban, ez összhangban van inkább, hogy nem varázsolja őket teljes mértékben ez a fajta virtuális valóság, hanem az a virtuális valóság és a valóság az sokkal inkább összhangban van. De az én 9-es fiam a Facebookon keresztül kapja az angol házi feladatot a hétvégén. Tehát, hogy kénytelen ott lógni, és akkor mondta, hogy ezért nem kiiratkozik a Slayerbe. Igen. De így működik. Igen. Tessék, vagy csak annyit, hogy ez nem probléma, ez a Facebookozás, vagy ilyesmi. De szerintem probléma, de hogy ezzel együtt kell, tehát hogy ezzel kell együtt élni, és azt kell valahogy megtalálni, hogy hol vannak a jó mértékek mindenben. És attól, hogy Waldorf iskolások egyszerűen nem lehet kikerülni ezt a közeget, kispriccelnek már egy idő után, más közegekben, bulikban, akármiben, tehát egyszerűen nem lehet elzárni őket, nem is szabad elzárni őket, hanem egy jó mértéket kell tartani. És azt a megfelelő életkort, hogy hol kezdődik ez a dolog, a mobiltelefon és mindenféle ilyen dolog, de hogy a tiltás kontraproduktív, biztosan. És hogy ezek tehát a Facebook az egy dolog, de ennél sokkal rémisztőbb dolgok vannak. Az a jéghegy csúcsa csak. Sokkal rémisztőbb dolgok vannak. Mik?
Snapchat például. Nem tudjátok. Olyan közösségi portál, ez is ugyanez a social network, lehet képet küldeni, videót, akármit lehet küldeni, és a megnyitás pillanata után 10 másodperccel törlődik ez a dolog. Tehát, hogy a Facebookra, ha fölteszek egy fotót, az ott van mindörökké, és az ott fog az idők végezetéig maradni, mert senki nem fogja ezt lemondani. Ez a Snapchat úgy működik, hogy küldök magamról egy képet, XY-nak kinyitja ezt a küldeményt, megnéz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, páf, eltűnik ez a dolog. Mert általában a fiatalok szexképeket szoktak magukról küldeni. Mert akkor sikk a dolog. Tehát, hogy egy 12 éves gyerek, nem Waldorfiskolás, Egyesült Államokban, akkor tud bevágódni egy közösségbe, ha lefényképezi a saját mellét és elküldi a fiúknak, mert ettől ő vagány. Ha ezt nem csinálja meg valaki, az leírhatja magát teljesen. Az a loserré válik. És akkor ezt úgy tudja megcsinálni, hogy a Snapchaten keresztül elküldi, és akkor az törlődik, gondolja ő, de hát persze jó, és le lehet fényképezni a képen, szóval ezer ilyen dolog van. Csak hogy azt mondom, hogy ezek finom dolgok még. És amiről én beszéltem, hogy ezt a konfrontációt segíteni kell a gyerekekbe, hogy olyan dolgok vannak, tehát ez egy nagyon nagy erő, hogy ez a fajta felébredő én tudatukat el tudják viselni, és a világban ezt valahogy jó módon csatornázni, kanalizálni tudják. És ez egy komoly ellenálló erő a gyerekeknél, hogy nem akarnak ezzel a felébredő én tudattal mit kezdeni. És ezt lenyomják partikon, tehát az, hogy kómaivás, nem tudom, hallottatok már ilyet, fiatalok, 15 évesek, elmennek egy buliba, tömény alkoholt isznak nagyon-nagyon rövid idő alatt, úgyhogy teljesen ilyen öntudatlan állapotba kerülnek. Van egy felébredő én tudat, amiről én nem akarok tudomást venni, mert egy csomó problémát okoz a világban, mert azt is észreveszem, meg ezt is, meg nekem ezzel dolgom van. Ezzel ki tudom kerülni, és akkor jönnek ezek a partik, vagy ezek a bulik. A különböző autoagresszív viselkedések, hogy pengével összevagdossák magukat a fiatalok. Ez is, nem tudtam, kisgyerekeiknek vannak. Hogy mert ott a felszíne, tehát ott a felszínen érzik meg ezt a fájdalmat, és nem ezt a belső fájdalmat érzik meg, aminek a öntudatra ébredésnek a nehézsége. De ez inkább deviáns gyerekek. Nem. Tehát nem az által. Nem. Hát vagdossa magát, igen. De hogy füvet szívnak. Tehát, hogy ezek, én nem gondolom, hogy ezek jó dolgok, csak hogy ezek vannak. És hogy attól, hogy Waldorfiskola nem kerülnek egy védett közegbe a gyerekek, szerintem hála Istennek nem. Hanem az kéne, hogy párbeszédben maradjon egy szülő a gyerekével. Ez egy nagyon-nagyon nagy dolog. Hogy a 15 éves gyereke meséljen, elmondja őszintén, és tudja. Ez már nem egy nevelési kérdés inkább, hanem inkább egy kapcsolatnak a kérdése. Hogy legyenek mértékek ezekben a dolgokban. Hogy azt mondja Tarjanna Mária, hogy ha 2 óra Facebook van, akkor 4 óra kirándulás. Oké, Facebookon használsz 2 órát egy héten, de hétvégén kirándulunk, és 4 órán keresztül tart. Tehát ezeket a kompromisszumokat meg kell találni egy családi működésen belül, hogy nincsen egyáltalán nyomkodása az ebéd meg a vacsora közben, elfelejti mindenki ezeket a dolgokat, mert így jönnek le a gyerekek ezekkel a vacsorához. De ha elmentek külföldre, akkor azt látjátok, hogy a tömegközlekedési eszközökön mindenki már ezt nyomkodja. Tehát így megszűnik a személyes kapcsolat, a kontaktus, és ott van ez a fajta virtuális dolog, és tök bugyuta dolgokkal foglalkoznak. Tehát, hogy ránézel akkor a telefonot, akkor a kockák, amik mennek le, akkor valahogy abból építeni kell egy izét, és totális időpazarlás az egész. És akkor még egy utolsó dolog, és ezt abba hagyom, hogy készült egy kutatás, egy brüsszeli kutatás, az öbölháborúban részt vett egyik tábornoknak a kutatása volt, aki azt vizsgálta, hogy az első világháborútól kezdve egészen az öbölháborúig, ha szemben állt egymással 2 katona, 2 fél, 2 ellenség, akkor hány százalékban tudtak egymásra lőni. És akkor az első világháború, ez a Schweig-féle sztori, hogy meglátta a másikat, neki is családja van, biztos, hogy ott lakul a zubbonyában a családjának a fényképe, vagy a feleségének, a gyerekeinek a képe, és kb. 15% volt, amikor ilyen helyzetben egymásra lőttek az emberek, vagy szoronyra támadtak.
És akkor ez egészen odáig fölment, és most a vietnámi, koreai háború és a öbölháború, és 100%-ig, tehát hogy itt nem gondolkoznak már, ez a kiképzésnek a része, meg sok minden másnak a része, hogy itt már nincs gondolkodási idő, ha felbukkan valaki, akkor páf lövök. És azt mondja ez a tábornok ebben a kutatásban, hogy ebben a videójátékok is szerepet játszanak. Ahogy játszanak a gyerekek, mennek a folyosókon keresztül, ők a támadók, vagy nem tudom kicsodák, és hogy fölpattan egy ablak és kiugrik egy figura a játékba, ott azonnal le kell lőni, mert úgy jutok tovább. Tehát ez a fajta érzelmi közeg, vagy kapcsolat, ami az embereket összekötötte, ezáltal sokkal inkább rombolódik, vagy leromlik. De most nem akartam ezt az egész Waldorf iskolai építeni, és így befejezni, hogy ezek tök jó, és nagyon helyes gyerekek ezek. Csak hogy ebben a világban élünk. És ebben kell megtalálni a gyerekeknek azt az utat, hogy ez a világ jó, ez a világ szép, ez a világ igaz, és nektek van dolgotok, hogy ebbe a világba hassatok. És ezért szülőként is ez a dolgom. Nem könnyű mondani. Neked saját életünkkel is ez a dolgom, nem? Hát saját életünk, igen. Igen. És Facebookozunk, szóval szerintem ez egy érdekes dolgokat előbb, ezt nem kérdezi magától, mert nem igaz, hogy csak kortársaktól szerinted a gyerekek. Igen, hát igen, ez nem nagyon az jó. a családok életében is jelen. Igen, meg az internet, igen. Szegények. Nem nyerjük a sajátban. Snapchat. Tanultunk valamit, A más nem is. Képszerűség, hát Azt még megkérdezhetem, hogy ilyen Waldorfos szülőknek ilyen mennyit kell ilyen Rudolf Steinert olvasni, vagy hogy ez feladat a szülőnek, nem, vagy... egyáltalán feladat. Tehát, hogy nem. Nem. Tehát az iskolák nem feladat, hogy a szülői házat befolyással legyen, vagy nem tudom, hogy mondjam. Szerintem a szülői nevelés igen, de az sem ilyen direkt módon zajlik, hanem sokkal inkább a gyerekeken keresztül. Én 2000 tájékán tanárképzésen dolgoztam, akkor a két osztályunk között, és Szombathelyen akkor az alakuló iskolában voltam tanácsadó tanár, és akkor rendszeresen mentem Szombathelyre. Volt akkor 3 osztály talán, és egy óvodai csoport, és az óvodai csoportban annyi jelentkező volt, hogy kellett egy másik óvodai csoportot is indítani. És akkor egy intézményvezető elment az önkormányzathoz, hogy szeretne egy másik szombathelyi óvodai csoportot indítani, és akkor megnézte az ügyintéző, és azt mondja, hogy az első csoportban ő nem szombathelyi, ő se, és kiderült, hogy ezek nem szombathelyi gyerekek igazából, akik már ott vannak. És akkor csodálkozott nagyon ez az intézményvezető, hogy ez hogy lehet, hiszen ez szombathelyi gyerekek voltak. És kiderült, hogy az évek alatt pusztán azzal a neveléssel, hogy a természethez közelebb kerültek, hogy nem, tehát hogy minden, ami fontossá vált az ő életükben, a gyerekek életében, a gabonák, az étkezés, minden más, hogy a szülőkre is hatott, és kiköltöztek a városból, és a kertvárosba vettek, vagy nem tudom, kijebb Szombathelyen kívül vettek maguknak házat. Tehát, hogy azt gondolom, hogy hat a pedagógia a gyerekeken keresztül a szülőkre. Ha ez hiteles, de semmiképpen nem hiteles úgy a pedagógia, azt mondja, hogy a Waldorf iskolában nem nézhetnek a gyerekek tévét, nem hallgathatnak elektronikus zenét, ez nem jó. Ez a fajta bizalomteljes együttműködés, amit mondtam, ez lerombolódik. És akkor az lesz, amit az én egyik tanárom, Tobias Richter mesélt, hogy elmegy családlátogatás, és tudta a család az iskola álláspontját, ezért elvették a tévét a szekrényről, de a pornak és hogy ez nem jó. Mert feszültséget ez a szülőkben is ez. Jó, hát én nagyon szépen köszönöm nektek, hogy eljöttetek, és sok sikert nektek, és ebben az iskolának túl, a Hidegkúti iskola lesz, itt Katékkal beszéltük, és az alapító csapattal, hogy megpróbálunk mindent megtenni ilyen formális, meg informális módon is, hogy egy iskola létre tudjon jönni valahol ebben a közegben, a környezetünkben, így akárhol. Na, szép hétvégét nektek, holnap Hidegkúti bazár van, 10-től 5 óráig, úgyhogy szeretettel látunk benneteket. Sziasztok!